Tisztelettel köszöntök mindenkit, Albak Szilárd vagyok, a Federal Trust Company Kft-nél dolgozom elméleti oktatóként. Ennek a videónak az a célja, hogy rendelkezésre álljon a tananyag így nézhető formában, és egyébként háromféleképpen fogjátok ezt elérni. Van egyszer egy nyomtatott formája ennek, meg tudjátok nyitni számítógépen, telefonon ki tudjátok otthon nyomtatni, el tudtok jönni személyesen, meghallgatni, rendelkezésre áll elméleti oktató, vagy én vagy a kollégám, tudtok kérdéseket föltenni, tehát mindenféle variációban ez működőképes, illetve meg tudjátok most erről a videóról majd hallgatni otthon. Ennek olyan előnye is van, hogy ki tudtok kapcsolni, előre tudtok pörgetni, el tudtok aludni rajtam, tehát mindenfélét tudtok csinálni. Lényeg az, hogy a tananyagot mindenféleképpen jól el tudjátok majd sajátítani. Az első tétel az úgy hangzik, hogy határozza meg a munkavédelem célját, feladatát, területeit, milyen jogai és kötelezettségei vannak a munkáltatónak, munkavállalónak a munkavédelemmel kapcsolatban. Mi más lehetne a munkavédelem célja, mint hogy épségben hazakerüljetek munkavégzést követően, tehát ugyanolyan állapotban, mentálisan, fizikailag, belső szervileg, mint ahogy beérkeztetek. Azért van ezzel probléma, mert bármilyen típusú munkát végeztek, mindig vannak munkahelyi ártalmak, amik hatással vannak a szervezetetekre, ezért ezek ellen meg kell védeni benneteket. A munkavédelemnek a két fő területe, amiről most beszélnünk kell, az egyik a munkaegészség, ugye a másik pedig a munkabiztonság. A munkabiztonságnak az a legfőbb jellemzője, hogy a munkáltatót kötelezi arra a munkavédelmi törvény, hogy felméresse a munkavédelmi kockázatokat azokon a munkaterületeken, ahol ti dolgoztok. Lényeges, hogy ez munkakörönként történjen meg, mert egészen más munkahelyi ártalmakkal találkozik egy portás, mással egy gépkezelő, mással az adminisztrátor, mással pedig a főnök. Ugye mindenki a főnöknek a munkai ártalmait irigyli, de hát nekünk ez jutott, hogy gépeket kell kezelni. Ezeknek a munkai kockázatoknak a felmérése úgy történik, hogy a munkáltató megbíz egy csapatot, ebben van mindenféle szakember, tehát munkavédelmi, tűzvédelmi, technológia és egyéb, és ezek a szakemberek végigmennek munkaterületenként, felmérik azokat a veszélyforrásokat, amivel találkoztok ti munkavégzés közben, és ezeknek a veszélyforrásoknak a felmérése, amikor ez megtörtént, akkor lehet erről egy jegyzőkönyvet készíteni, ezt tovább feldolgozzák szakemberek, ezek alapján fogják majd meghatározni azokat az információkat, amiket ti kaptok majd munkavédelmi oktatások során, illetve ezekhez a veszélyforrásokhoz fogják hozzárendelni azokat az egyéni védőeszközöket, amikkel el kell, hogy lássanak benneteket, és ezekhez fogják majd még hozzácsatolni azokat a csoportos védőeszközöket is, amiket vagy a gépeken, vagy pedig a munkaterületen kell majd elhelyezni. Tehát ennek a kockázat elemzésnek és kockázat becslésnek ez a lényege. Másik nagy fő terület a munkavédelemnek az pedig a munkaegészségügy. Ez úgy kapcsolódik a munkavédelemhez, hogy felméri az egészségi állapototokat. Az első ilyen felmérésnek az a lényege, hogy egy ilyen előzetes felmérést végeznek, amikor jelentkeztek először egy munkahelyre, tehát még soha életetekben nem dolgoztatok ott. Ennek a célja az, hogy megállapítsák szakorvosok, alkalmasak vagytok-e tulajdonképpen ennek a munkának az elvégzésére. A foglalkozás egészségügyi szakellátó annyival több, mint egy szakorvos, hogy meg tudja állapítani, hogy ezzel a vérnyomással kezelhettek-e targoncát, vagy nem. Tehát amikor fölvettek benneteket, mert alkalmasnak találtak orvosilag, akkor említettem az előbb, hogy minden munkavégzés során találkoztok majd különböző foglalkozási ártalmakkal, és ezek a foglalkozási ártalmak hatással vannak az egészségetekre. Ezért időszakonként fel kell mérni az egészségi állapototokat. Nyilván már egy kiinduló állapot, amihez majd ezt az egészet viszonyítani fogják. Általában ez úgy működik, hogy évente egyszer el kell mennie mindenkinek egy ilyen vizsgálatra. Nyilván vannak olyan munkaterületek, például vegyipari üzemek, bányák, sugárzó munkahelyek és a többi, ahol ezt sűrítik fél évre, negyed évre, akár havonta is, de normál mezei munkahelyen, tehát targoncák, földmunkagépek, emelőgépek kezelőinél többnyire ez egy év. Tehát évente megjelentek egy ilyen ismétlő vizsgálaton, ahol felmérik az egészségügyi állapototokat, és ez alapján megállapítják, hogy romlott vagy stagnál az állapototok. A lényeg ennek az, hogy ha romlik valakinek az egészségügyi állapot, akkor felmérik, hogy alkalmas-e továbbiakban ennek a munkának az elvégzésére. A harmadik ilyen típusú vizsgálat az a rendkívüli üzemorvosi vizsgálat. Ennek az a célja, hogy ha valakit baleset ért és lábadozik, vagy már felépült, vagy nagy Isten valamilyen munkahelyi megbetegedésben szenved, akkor el tudják dönteni, hogy a továbbiakban alkalmas-e még a munkavégzésre. A következő része ennek a kérdésnek, hogy milyen jogai és kötelezettségei vannak a munkáltatónak és a munkavállalónak munkavédelemmel kapcsolatban. Ez egy rettenetesen hosszú téma. Nézzünk néhány jellemzőjét, ami kapcsolódik közvetlenül a napi munkavégzéshez. A munkaadónak, tehát a munkáltatónak kötelezettsége felméretni ezeket a veszélyforrásokat, amikről az előbb már volt szó. Kötelezettsége kidolgoztatni ezeket a szempontokat, hogy legyen erről egy konkrét
munkavédelmi oktatási rendszer, tűzvédelmi oktatási rendszer, technológiai oktatási rendszer, tehát hogy ezt megkapja minden dolgozó információként, ami a munkájához közvetlenül kapcsolódik. Kötelezettsége még ellátni a dolgozókat egyéni védőeszközökkel, csoportos védőeszközökkel, megfelelő védőképességű eszközökről van itt szó természetesen. Kötelezettsége megfelelő raktárkészletet biztosítani, a raktárkészleten belül megfelelő méretválasztékot biztosítani, hogy mindenkinek rendelkezésre álljon megfelelő mennyiségű, minőségű, védőképességű és méretű védőeszköz. Kötelezettsége ellenőrizni is ezeket, hogy használjuk-e. A magyar munkavállalókból kiindulva gyakran lazára vesszük ezt a dolgot, és miután melegünk van benne, zavaró tényező néhány egyéni védőeszköz, ezért nem biztos, hogy mindig viseljük, amikor szükséges, ezért az munkáltató le kell, hogy ellenőrizze ezeket. És hát figyelmeztet is minket arra, hogy ezeket használjuk. A jogosultságai pedig, hogy ezt megköveteljék tőlünk ennek a viselését, megköveteljék, hogy használható, tiszta, védőképes állapotba tartsuk ezeket az eszközöket, nekünk pedig a jogosultságaink közé tartozik az Európai Unión belül a legmagasabb szintű munkavállalói jogosultság, az egészséges munkakörnyezethez való jog. Tehát, hogyha valahol úgy érezzük, hogy nincsen megfelelő védőképesség, tehát zaj van, por van, meleg van, hideg van, egyéb veszélyforrásokkal találkozunk, aminél nem érezzük magunkat biztonságban, akkor ezt szóvá kell tenni. Kötelezettségeink közé pedig hozzá tartozik, hogy olyan állapotban jelenjünk meg a munkahelyen, ahogy ezt előírják, olyan munkavédelmi eszközöket használjunk, amiket előírnak, olyan technológiát használjunk, amit előírtak, mert nyilván ezt ők így követelik meg, így szeretnénk, ha végeznénk a munkánkat, ezért fizetnek minket. Dióhéjban ennyi volt az első kérdés. Második tétel: mutassa be a munkahelyek biztonságos kialakítására vonatkozó általános munkavédelmi követelményeket, mutassa be, hogyan történik a munkavédelmi kockázatok felmérése, beszél a munkáltató ellenőrzési kötelezettségeiről. Tehát a munkahelyek biztonságos kialakítását nagyjából úgy kell elképzelni, hogy amikor van egy munkahely beindítás, tehát amikor először rendezik be azt a munkahelyet valamilyen tevékenység végzése céljából, akkor különböző szakhatósági engedélyeket fognak majd kiadni hozzá, jön a munkavédelem, tűzvédelem, ANTS, katasztrófavédelem és a többi, és amikor végigmennek ezen a munkahelyen, akkor mindegyik szakhatóság közli az igényeit, hogy például most mondok egy extrém példát, ha a tűzvédelmi szakhatóság azt mondja, hogy még 2 vészkijáratra, meg 1 tűzcsapra még szükség van ahhoz, hogy ezt engedélyezze, akkor, hogyha ezt létrehozza a munkáltató, akkor ez majd rákerül ez a pecsét az engedélyezésre, és akkor úgy lehet majd itt munkát végezni. Tehát amikor megtörtént ez az engedélyezési eljárás, és ilyen szempontból minden biztonsági feltétel adott a munkahely beindítására, akkor berendezik gépekkel, megjelennek a felszerelések, gépek és egyéb, és ilyenkor van az, amiről az előbb beszéltünk itt az egyes kérdésben, hogy egy szakértői csapat végigmegy és megnézi a kockázati tényezőket, tehát a veszélyforrásokat, ezt kockázatelemzésnek és kockázatbecslésnek hívják. Ugye beszéltünk róla az előző tételben is. Amikor ez megvan, akkor megkezdődhet tulajdonképpen a munka. Nézzük, hogy miket találunk például ilyen biztonsági tényezőként, tehát egy munkahelynél milyen biztonsági kialakítások vannak. Hogyha a levegő tisztaságával kapcsolatban elemezzük a kérdést, akkor ahol porképződés van, ahol vegyi anyagok koncentrációja van jelen a levegőben, ott nyilván elszívásra, szellőztetésre van szükség. Megfelelő világítás is szükséges ahhoz, hogy rendesen el tudjuk látni a munkánkat. Tűzvédelemmel kapcsolatban mindenki tapasztalja a munkahelyén a vészkijáratokat, a vészkijáratoknak a jelzéseit, tehát ezeket a zöld kis futó emberkéket. Ezt nagyon érdekesen helyezik el nálunk, mert ajtók fölött szokták elhelyezni, azonban a füst ezt fogja először eltakarni, tehát ezt hivatalosan térmagasságban kellene helyezni. Ezt egyedül az IKEA-ban láttam itt nálunk Magyarországon, nem véletlenül egy svéd cégről van szó. Találunk még a tűzvédelemmel kapcsolatban egyéb eszközöket is, gondoljatok a tűzjelző berendezésekre, tűzoltókészülékekre, hogyha lépcsőben gondolkozunk, akkor a lépcsőkorlát, pódiumoknál, le- és kizonásgátló eszközök, tehát nagyjából így néz ki egy munkahelyi biztonságos kialakítása. A munkáltatónak kötelezettsége ellenőrizni a munkánkat és a munkavégzésünket, azonban itt az ellenőrzésnél 2 tűz közé keveredtünk, mert vannak még munkavédelmi ellenőrök is, akik minket is és a munkáltatót is ellenőrzik. A munkáltató ellenőrzésnek az a célja, hogy rávegyen minket arra, hogy az előírásoknak és a szabályoknak megfelelően dolgozzunk. Egy dán munkavállalónál ez fel sem merül ez a kérdés, hogy
ő nem azt fogja végrehajtani, amit neki meghatároztak a magyarok, azok nem biztos, hogy így működnek, tehát nagyon kreatívak vagyunk, nagyon jó ötleteink vannak, hogy ezt hogyan lehetne másképp csinálni, azonban ön és közveszélyesekké váltunk ezzel, hogy nekünk állandóan új ötleteink vannak, ezért le kell minket ellenőrizni, és rá kell kényszeríteni minket arra, hogy szabályosan végezzük a munkánkat. Az ellenőrzésnél azonban, mint mondtam, még munkavédelmi ellenőrök is vannak, tehát hogyha valaki gépkezelés közben oda megy a gépkezelőhöz udvariasan, bemutatkozik, elkéri jogosultságainkat, mielőtt ugye le is fényképez minket, tehát nem mondhatjuk azt, hogy ezen a gépen mi nem is ültünk, akkor elkezdődik az ellenőrzés, ha például nincsen arra a gépre jogosultságunk, vagy jogtalan munkavégzést végzünk, mert nincsen megbízásunk annak a gépnek a kezelésre, hiába van rá jogosítványunk, vagy nem töltöttük ki például a napivezetési okmányát, nem kevés pénzünkbe fog kerülni bírság terén. A 3. kérdés, milyen személyi feltételei vannak a gépkezelői munkakör betöltésének, mutassa be a munkavédelmi oktatások fajtáit, beszéljen az orvosi alkalmassági vizsgálatokról. Személyi feltételeket illetően 6 ilyen személyi feltétellel kell, hogy rendelkezzünk. Ez azért nagyon fontos, mert ha jön egy munkavédelmi ellenőr, és ellenőrzi a feltételeinket, hogy egyáltalán jogosak vagyunk egy munkát végezni, akkor feltétel hiányonként ez nagyjából 30 000 forint személyi bírságot jelent. Ha pedig egy teherlejtés, vagy gépborulás, vagy egyéb baleset, vagy anyagi kár esetén ezt majd a bíróság fogja nekünk feltenni, akkor ez súlyosbító tényezőként számít, hogyha nem rendelkezünk a személyi feltételekkel. Nézzük nagyjából, mik ezek. Mindenkinek rendelkezni kell egy bizonyos életkorral, ez normál esetben 18 év, azoknál az emelőgép kezelőknél, amik fém olvadékokat emelnek, ott ez az életkor felemelkedik 21 éves határa. Aztán kell rendelkezni minimálisan 8 osztállyal. Ha valaki nem rendelkezik 8 osztállyal, akkor kitöltetnek vele egy kompetencia tesztet, és 8 osztály alatti végzettséggel is simán lehet munkagépeket kezelni, és az zárójelbe jegyzem meg, hogy ha valaki nem tudja kitölteni, akkor ezt kitöltik helyette. Tehát nagyon sok tonnás munkagépek kezelői jönnek majd velünk szembe, úgyhogy írni és olvasni sem biztos, hogy tudnak. Aztán kell, hogy rendelkezzenek érvényes üzemorvosi vizsgálattal, erről már az előbb volt szó, ezt ugye évente kell elvégezni, vannak olyan munkahelyek, említettük, ahol ezt esetlegesen sűrűbben. Tehát ennek lejár az érvényessége, akkor megint csak jogoslatlanul végzünk munkát. Aztán kell rendelkeznünk mindenféle vizsgákkal. Itt most az OK-s vizsgák megszüntetését követően már csak hatósági, tehát gépkezelői vizsgával kell rendelkeznünk, a maradék 2 pedig a munkáltató fogja biztosítani. Addig egy szerszámot nem foghatunk meg a munkahelyen, amíg a munkáltató nem részesített minket munkavédelmi oktatásban, és alá nem írtuk a munkavédelmi oktatási jegyzőkönyvet. Az utolsó pedig nagyon fontos, talán ez a legkevésbé ismert, ha bárkinek van jogosítvány a különböző gépek kezelésére, kell még hozzá egy munkáltatói megbízás is. Ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy megbízom XY-t ennek és ennek a gépnek a kezelésével, aláírás dátum, és ezt a megbízást majd a munkáltató fogja őrizni, tehát ez nincs a farzsebünkben a jogosítvánnyal együtt. A probléma akkor szokott lenni, hogy ha vásárolunk egy új gépet, és ennek a gépnek a kezeléséhez senkit nem bíznak meg. Ez sűrűn előfordulhat, mert a legjobb akarattal is szeretnénk munkát végezni, és előfordulhat, hogy a másik csarnokból vagy a munkahely másik részéről átkerül egy gép, meghibásolás vagy bárminek a kapcsán, és évek után elfelejtjük, hogy erre megbízás is kellene. Tehát erre nagyon oda kell figyelni, hogy csak olyan géppel lehet munkát végezni, amire érvényes megbízási szerződésünk is van. Ezért aztán célszerű ezt úgy csinálni, hogy a munkáltató minden olyan géppel bízzon meg minket, amihez egyébként van jogosítványunk, és akkor nem lesz vele keveredés a munkavégzés során, hogy melyiket kezelhetjük jogosan, és melyiket nem. Munkavédelmi oktatásokból 3 csoportot szoktunk megkülönböztetni. Az első ilyen a úgynevezett előzetes munkavédelmi oktatásoknak a rendszere, ezt akkor szoktuk megkapni, amikor életünkben először jelentkeztünk egy munkahelyre, fel is vettek minket szerencsére, és az előbb említettem, hogy addig egy szerszámot nem foghatunk meg, amíg munkavédelmi oktatást nem kaptunk. Ennek az oktatásnak az a lényeg, hogy megismertessenek minket minden olyan veszélyforrással, minden olyan berendezéssel és egyébbel, ami a munkakörünkben elérhető, vagy amivel majd dolgunk lesz. A másik ilyen oktatási rendszer, vagy oktatási szempont, az pedig az ismétlődő munkavédelmi oktatásoknak a rendszere. Tudva levőleg, amikor valaki elkezd dolgozni, és rutin szerez benne, akkor lazul ez a típusú munkafegyelem, ami ugye a magyarokat különösen jellemzi, ezért időnként ezt fel kell eleveníteni. Ez évente egyszer szokott megtörténni, ha lejár az 1 éves határidő, akkor van egy ismétlődő foglalkozás. Amikor valaki erről hiányzik, akkor nyilván pótoktatásokkal szokták ezt megoldani, tehát nem lehet senki olyan, aki ezen nem volt ott. A harmadik ilyen oktatási szempont, az pedig az úgynevezett rendkívüli munkavédelmi oktatásoknak a rendszere. Ezt akkor szokták alkalmazni, amikor szükségessé válik, tehát ha valaki hosszabb időn keresztül kiesik mondjuk a munkavégzésből, ez lehet betegállomány, lehet áthelyezés, lehet munka, fizetés nélküli szabadság, tehát bármi, ami miatt kiestünk a munka
körünkből, ezt fel kell eleveníteni ilyenkor. Ugyanez a helyzet, hogyha új technológiát vezetnek be, nyilván új szabályok, új gépek, új berendezések, új rutint kell szereznünk, ezért ezeket ilyenkor is kötelező. Rendkívüli munkavédelmi oktatást is tartanak, ezek többnyire arról szólnak, hogy mi változott meg, milyen új vagy új intézkedéseket hoztak annak érdekében, hogy ilyen balesetek ne történjenek meg. Tehát a munkavédelmi oktatásoknak ez a 3 rendszere az, ami jelentkezik egy munkahelyen. A következő kérdés az orvosi alkalmasságok vizsgálatok, és ebből is 3 volt. Az első az előzetes, a másik az ismétlődő, a harmadik pedig a rendkívüli üzemorvosi vizsgálatoknak a rendszere volt, csak néhány szóban feleleventem, már az előbb volt szó. Ez a rendkívüli üzemorvosi vizsgálat ugye arról szól, hogy alkalmasak maradtunk-e a további munkavégzésre. Tőlünk északkébb országokban, ha valaki elveszti a munkavégző képességét egy adott munkakörben, akkor nagyon szívesen és nagyon sok szeretettel megköszönik a munkáját. Cégen belül felajánlanak neki egy olyan munkakört általában, ahol nem érik ezek a ártalmas tényezők, és továbbiakban is számítanak a munkára. Nálunk Magyarországon ez nem így van, mert nem nagy élmény csökkent munkaképességgel rendelkezni, ha valaki elveszti a munkavégző képességét egy adott munkahelyen. A 4-es kérdés a balesetekkel foglalkozik, konkrétan milyen fajtái lehetnek a baleseteknek, részletezze a munkaterületen bekövetkezett balesetek kivizsgálását, hogyan előzhetők meg a balesetek. A baleset egy fogalommal kezdődik, véletlenül sem tanulunk meg szó szerint fogalmakat, nézzük azokat a kulcs szavakat inkább, amire értelemszerűen fel lehet építeni ezt a fogalomrendszert. 3 kulcsszó köré kapcsolódik a baleset fogalma, az egyik az emberi tényező, másik az időtényező, harmadik pedig a sérülés. Az emberi tényezőt azt nagyjából úgy lehetne megfogalmazni, hogy a dolgozó akarta, vagy nem akarta, hogy ez az esemény bekövetkezzen. És ezt külön kell választani. Gondolom az is tiszta mindenkinek, hogy ha a dolgozó akarja, tehát ez vagy öngyilkossági kísérlet, vagy öncsonkítás, akkor ezt nem fogják baleseti kategóriába sorolni azok a személyek, akik majd kivizsgálják ezt az eseményt. A másik az időtényező, ezt ne keresse senki számszerűsítve, tehát nincsen meghatározva, hogy 1 másodperc, 2 másodperc, vagy valamennyinek a eseménynek a lefolyási ideje. Itt a kivizsgáló bizottság fogja majd megállapítani, hogy ez pillanatszerű vagy hirtelen lefolyású volt, akkor balesetnek minősítik, ha pedig hosszabb lefolyású, ezt ilyenkor munkai megbetegedésnek hívják. Értelemszerűen el kell választani egymástól a balesetet és a munkai megbetegedést, ez az időtényező ezért van benne itt a fogalomban. A sérülés az érdekes, mert ugye milyen baleset az, amikor nem sérül meg senki, erre létrehoztak egy külön kategóriát, ezt úgy hívják, hogy majdnem baleset, vagy kvázi balesetként is szokták ezt emlegetni. Ennek az a lényege, hogy maga az esemény megtörténik, viszont sérülés nem történik. Viszont azért sorolják baleseti kategóriába, mint ismétlen nem sérült meg senki, mert ugyanúgy kell kivizsgálni, mintha baleset történt volna. Ugyanúgy meg kell állapítani az okait ennek az eseménynek, ugyanúgy meg kell állapítani azt, hogy mi kell ahhoz, hogy ez még egyszer ne történjen meg, vagy ha még egyszer megtörténik, akkor mi kell ahhoz, hogy ott senki ne legyen. Nyilván ez neki a lényege, ezért van egy ilyen kategória, ez a majdnem baleset. Nagyon fontos egyébként, mert vannak olyan veszélyforrások, amiket egyszerűen nem lehet kivédeni. Tehát amikor rossz helyen vagyunk, rossz időben, amikor a véletlenek összejátszanak, vagy vannak olyanok is, amik ellen abszolút lehetetlen védekezni, ilyenkor azt mondja a munkáltató, hogy 3 méternél közelebb megyünk hozzá, most csak mondtam egy számot, akkor nekünk ott annyi, viszont pontosan tudnunk kell, hogy mikor áll fönt ez a veszélyforrás, hol van a 3 méter, és mi kell ahhoz, hogy mi onnan közelebb ehhez ne kerüljünk. Ezért van ennek nagy jelentősége. Tehát nagyjából így épül föl a balesetnek a fogalma. Nézzük, milyen baleseti kategóriák vannak. A majdnem balesetet megbeszéltük, tehát itt nincsen sérülés, de maga az esemény bekövetkezett, és balesetként fogják kivizsgálni. Másik kategória az a normál mezei baleset, aztán van az úti baleset. Az úti baleset az a munkahely és a lakóhely között van értelmezve. Ezek közlekedési balesetek, tehát elütnek minket a zebrán, ez egy nagyon gyakori itt Magyarországon például. Télen elcsúszásos kézés, lábtöréses sérülések, tehát ilyesmit kell elképzelni az úti baleset során. Az úti balesetnél nagyon fontos, hogy egy adott útvonalra van ez érvényesítve, tehát a legrövidebb munkahely és lakóhely közötti közlekedést érinti. Sokaknál előfordul, hogy nem ezt használjuk, mert le kell tenni a gyereket a óvodába, 3 utcával arrébb, el kell menni a nagymamához hazafelé, és a többi, és a többi, és ezt rendszeresen így csináljuk. Most, hogyha nem a legrövidebb utat használjuk, akkor ezt be kell jelenteni, hogy mi ezen az útvonalon közlekedünk, és ott ez lesz majd érvényben. Tehát az úti baleset ez egy adott bejelentett, vagy a legrövidebb útvonalon érvényes. Most, hogyha eltöri valaki a lábát hazafelé menet, 3 utcával arrébb, mint ahol érvényesek lennénk, akkor át kell kúszni oda, ahol
ugye érvényesek vagyunk, és célszerű onnan mentőt hívni, ennek az úti balesetnek a, hát rossz szó, de díjazása nagyjából 80% a fizetésünknek, tehát célszerű ezt így igénybe venni. Aztán a következő a súlyos baleseteknek a kategóriája. A súlyos balesetet akkor értelmezzük, amikor végtag elvesztésről, érzékszerv elvesztésről, életelvesztésről, vagy egyéb belső szervi sérülésről van szó. És akkor nézzük a munkahelyi balesetet. Ehhez két nagyon fontos dolog kell. Az egyik az, hogy legyen bejelentett munkánk, tehát egy 2-3 fős vállalkozásnál ez sűrűn előfordul, hogy a dolgozó azt hiszi, hogy be van jelentve. És amikor elviszik dokihoz, akkor rádöbbennek, hogy nincsen neki TB-je, tehát be sincsen jelentve tulajdonképpen. Ha valaki nincsen bejelentve, akkor magyarul nem rendelkezik munkahellyel, értelemszerűen munkahelyi balesetet sem szenvedhet. Hiába munkavégzés közben történt a dolog. A másik nagyon fontos dolog pedig, hogy olyan munka közben értelmezik, vagy munkavégzés közben értelmezik a munkahelyi balesetet, amivel meg is bízott minket a munkáltató. Tehát, hogy elkezdünk fusizni, vagy bármiféle más melót csinálunk, akkor meg fogják kérdezni, hogy és hogy keveredtünk oda. Nagyon sok olyan munka végzés van, például földmunkagépeseknél, emelőgépeseknél, hogy nincs munkahelyhez kötve. Tehát bárhol előfordulhatunk az országban. Nyilván itt a munkavégzés az a megbízásra szól, tehát nem munkahelyre vonatkozik, hanem munkavégzésre. Viszont van jó néhány olyan kitétel, vagy kizáró tényező, inkább ez a helyes kifejezés, hogy kizáró tényező, amit, hogyha feltárnak a kivizsgálók, tehát a vizsgálóbizottság konkrétan, akkor ez nem lesz munkahelyi baleset. A munkahelyi baleset és a normál mezei baleset között nagyjából fél fizetésnyi a különbség, tehát célszerű, hogyha ezek közül semmit nem tárnak föl. Említettem az előbb már a jogtalan igénybevétel, tehát ha magyarul van jogosítványunk az adott gép típusra, de nem bíztak meg ennek a kezelésével, akkor hivatalosan nem is kezelhetnénk. Magyarul nem lesz munkahelyi balesetnek minősítve, hogyha ilyen gép kezelése közben történik ez az esemény. Aztán nem viseljük a védőeszközöket, amivel megbíztak minket, vagy amit kiosztottak nekünk, vagy aminek a viselésére köteleztek minket. Aztán megszegjük a technológiai előírásokat akkor, és ez kizáró tényező. Gondolom az alkohol, drog és a gyógyszerfogyasztás az mindenki számára világos, hogy balesetek esetén mindig vesznek vért, ha még marad valakiben, és ebből kimutatják. Tehát ma már olyan érzékenyek ezek a vizsgálatok, hogy ezt nem lehet elrejteni. A gyógyszerfogyasztásra hívnám fel a figyelmet, a gyógyszerek felírásakor a háziorvos mindig megkérdezi, hogy milyen típusú munkát végzünk, és korlátozza például a járművezetést, korlátozza a gépkezelést bizonyos gyógyszerek fogyasztásakor, amikor kettős látást, hirtelen rosszul létett szédülést és többit okoznak. Ha ilyen gyógyszerekkel a szervezetünkben végzünk mégis munkát, akkor ez megint csak kizáró tényező. Sajnos rá vagyunk kényszerítve arra, hogy munkát végezzünk, mert ha megyünk betegállományba, akkor az hát nem úgy jelentkezik otthon a hónap végén, mint hogyha munkát végeztünk volna. Nagyon gyakori kizáró tényező például a munkai rendbontás, munkai tréfálkozás. Azokat a tényezőket, amik kizáró szereppel vesznek itt részt ezeknél a kivizsgálásoknál, ezekre nagyon oda kell figyelni, véletlenül sem szabad ezekből semmit kockáztatni, tehát nagyon-nagyon felelős munkavégzésre hívnám fel a figyelmet mindenki részéről. A következő a munkaterületen bekövetkezett baleseteknek a kivizsgálása. A balesetek kivizsgálásának az a célja, hogy megállapítsuk, hogy pontosan mi történt. Illetve nem mi állapítsuk meg, hanem vannak ennek különböző szakemberei. Itt részt vesznek a kollégák, részt vesznek a munkai vezetők, részt vesznek a gépek tervezői, részt vesznek benne tűzvédelmi, munkavédelmi és egyéb szakemberek, akiket oda konkrétan kirendeltek, és ez a vizsgálat ugye azzal kezdődik, hogy a balesetnek a helyszínét fogják megvizsgálni. Lesz majd egy tétel, ami azzal foglalkozik, hogy egy baleset kapcsán mi a teendője annak, aki ott segítséget nyújt, és ott az egyik pont azzal foglalkozik, hogy ezt a munkaterületet biztosítani kell olyan szempontból, hogy semmi nem mozduljon el. Nyilván, hogyha le kell kapcsolni a gépet, ki kell szabadítani a munkavégzőt, természetesen akkor ezek működnek, de ami nem fontos, azt véletlenül se mozdítsuk meg. Magyarul a baleseti helyszín az maradjon érintetlen, hiszen ez nagyon fontos a kivizsgálás szempontjából. És amikor ezt ugye megvizsgálják a különböző szakemberek, megnézik a gépeket, milyen állapotban volt, milyen felszerelést használtak, milyen technológiát használtak, milyen terepen dolgoztak, milyen stabilitása volt ennek a gépnek, és a többi, akkor fogják megállapítani, hogy mi történt. Említettem, hogy ha teljesen szabályosan végezzük a munkánkat, akkor is beleszólhat az időjárás, beleszólhatnak a talajviszonyok, például egy gép megbillenésében hiába van kitalpalva, beleszólhatnak különböző figyelem elvonó tényezők, és amikor megtörtént a balesetnek a kivizsgálása, magyarul kiderítették, hogy mi miért történt, akkor erről készül egy jegyzőkönyv, a jegyzőkönyvet eljuttatják a munkáltatónak, a munkáltató ez alapján majd hoz különböző intézkedéseket. Nyilván itt szigorításokról, egyéb
technológiáknak, védőtávolságoknak, védőburkolatoknak, egyebeknek a bevezetéséről szokott itt szó lenni. A lényeg az, hogy biztonságosabbá kell tenni a munkahelyet. Említettem az előbb az egyik kérdésben, itt a munkavédelmi oktatásoknál is szó volt, ilyenkor egy rendkívüli munkavédelmi oktatást is tartanak, amiben összefoglalják, hogy mi kell ahhoz, hogy itt biztonságosabb legyen a munkaterület. Nem tudom, dolgozik-e valaki közületek olyan munkahelyen, ahol ilyen táblák is vannak, amire ki vannak írva, hogy 3 napja, 4 napja vagy 5 napja nem volt munkahelyi baleset. Azoknál a munkahelyeknél, ahol nagyon gyakoriak a munkahelyi balesetek, ilyen táblákkal is felhívják a figyelmet a dolgozóknak a biztonságos és az előírásszerű munkavégzésre, munkavédelmi szabályok betartására, munkavédelmi eszközök használatára és a többi. A balesetek megelőzésének az a egyik legfontosabb tényezője, hogy felmérjük a helyzetet, munkavégzést megelőzően, felmérjük a terepet, az időjárási viszonyokat, a saját fizikális, mentális pihenés és egyéb állapotunkat, és ez minden rendben van, akkor kezdhetünk munkavégzést. De az előbb említettem, hogy ha rosszkor vagyunk rossz helyen, vagy jönnek velünk szembe olyanok, akik nem tartják be ezeket a szabályokat, vagy dolgoznak ilyenek mellettünk, akkor sajnos még mindig érhetnek minket balesetek. Tehát ez 100%-ig nem tudjuk kivédeni. Gondoljatok bele például egy olyan munkavégzéskor, amikor egy daru kitalpal, vagy egy földmunkagép kitalpal egy óvárosi részen, és beszakadunk egy olyan pincébe, amit nem tudtunk, hogy ott van, ez ugye teljesen kivédhetetlen dolog. Ha rosszkor vagyunk rossz helyen, akkor hiába tartunk be minden szabályt, de törekedni kell rá. Nyilván akkor lesz legbiztonságosabb a munkavégzésünk, ha mindenre odafigyelünk, ami hát a képességeinkből és a lehetőségeinkből adódik. Az 5-ös tétel azzal foglalkozik, hogy milyen ártalmak érhetik az emberi szervezetet munkavégzés közben, mi a foglalkozási megbetegedés, mit tehet a munkáltató és a munkavállaló foglalkozási megbetegedések elkerülése érdekében. Nézzük először ezeket az ártalmakat, hogy milyen ártalmakról lehet itt szó. Gépes munkavégzés közben értelmezzük ezeket természetesen, tehát földmunkagépek, targoncák, emelőgépek és a többi. Általában 4 ilyen ártalom csoportot szoktunk megkülönböztetni. Az első, gondolom mindenkinek eszébe jutna egyből, azok a fizikai jellegű ártalmak, tehát átmegy a gép a lábunkon, megfogtunk valamit, ami meleg, ami hideg, ami vág, ami szúr, tehát ezek a típusú ártalmak, amik fizikai szempontból érik a dolgozót. Aztán nézzük a vegyi típusú ártalmakat. A vegyi ártalmaknál nyilvánvalóan valamilyen vegyi anyaggal kerülünk kapcsolatba. Ha ilyen gépes környezetről van szó, akkor nyilván itt szivárgásokról van szó, tehát letöröljük a hidrolikolajat, motorolajat, fékföldékot és a többi. Kapcsolatba kerülünk az üzemanyaggal, az üzemanyagnak a kipufogó gázaival, vagy a tüdőnkön keresztül, vagy a bőrünkön keresztül, vagy a hajunkon keresztül kerülünk ezzel kapcsolatba, és ez felszívódik a szervezetünkben, belégzéssel, bőrön keresztül és a többi. Tehát ezek a vegyi jellegű ártalmak, gondolom belátja mindenki, hogy nagyon gyakran kerülünk ilyen helyzetbe, és ez a szervezetünket károsítja. Következő a pszichés típusú ártalmaknak a rendszere, elvonja a figyelmünket valami. Tehát vagy a fáradtság, vagy az, hogy behozzuk a munkahelyre az otthoni családi problémákat, és ez ilyen gyomorgörcsöt okoz, gondolom ez ismerős így mindenkinek, és amikor így elgondolkozik az ember, hogy most ez miért van, akkor csak testben vagyunk ott egy gépen, amikor visszazökkenünk a valóságba, akkor döbbenünk rá, hogy hopp, most valami elvonta a figyelmünket. Tehát a figyelmelvonást azt nem érzékeljük, ez kb. Ahhoz lehetne hasonlítani, amikor gépjármű vezetés közben elalszik az ember. Ezt soha senki nem vette még észre, hogy elalszik, azt lehet észrevenni, amikor felébredünk. És akkor felébredtünk, akkor hirtelen nagyon felébred az ember, mert rádöbben, hogy most veszélybe voltunk, és ha szerencsénk van, akkor nem történt semmi. A negyedik, az pedig az úgynevezett biológiai ártalmaknak a rendszere. Ilyen azoknál a munkavégzőknél szokott előfordulni, akik vagy raktárakban dolgoznak, vagy pedig külterületi munkát végeznek szabadtérben. Gondoljatok földmunkagépkezelőkre, vagy darúkezelőkre szabadtéri munkáknál. Itt egy hullancsípés, gondolom senkinek nem kell bemutatni, agyvegyügyulladás, agyhártyagyulladás, Lyme-kór, ezek nem kis volumenű betegségek, tehát biológiai típusú értelemben valamilyen vírussal, baktériummal, gombaspórával, egyebekkel fertőződhetünk, illetve, hogyha valaki raktárban dolgozik, például targoncásként, akkor a világ minden részéről érkeznek különböző áruk. Ezekkel nyilván ilyen idegen fajok is megérkeznek hozzánk, pókok, szúnyogok, egyéb szúró, csípő rovarok, amik különböző vírusokat, betegségeket terjeszthetnek, és ezzel az a probléma általában, hogyha egy ilyen betegség elér minket, és elmegyünk vele a háziorvoshoz, akkor ő ezt föl se ismeri. Tehát amikor ilyen helyen dolgozunk, akkor ezt jelezni kell a háziorvosnak, hogy mi tulajdonképpen bármivel megfertőződhetünk, mert ezekkel az árukkal bármilyen betegség érkezhet ide hozzánk is. A probléma az, mint mondtam, hogyha ezzel mire szakorvoshoz kerülünk, addigra lehet, hogy már elhatalmasodik rajtunk egy-egy ilyen betegség, amit időben, ha felfedeztek volna, csak ugye a háziorvoson föl sem merül, hogy nekünk ilyen bajunk lehet. Ezért nagy probléma a biológiai jellegű ártalmaknak a rendszer.
A következő kérdés a foglalkozási megbetegedés. A foglalkozási megbetegedés a foglalkozási ártalmakból fog kialakulni. Az első kérdésben már foglalkoztunk ezzel a témával, hogy a foglalkozási ártalom az mindenkit elér tulajdonképpen, és hát említettem, hogy mi a főnöknek a foglalkozási ártalmait szoktuk irigyelni, de hát nekünk ez jutott, hogy gépet kezeljünk, és ezek a foglalkozási ártalmak ezekben a 4 ártalomtípusban szoktak kiteljesedni, amiről az előbb itt most konkrétan szó volt, tehát nagyon sok minden éri a szervezetünket. Ezeknek a foglalkozási ártalmaknak a kivizsgálását is fontosnak tartjuk, ezért van szó ezekről az üzemorvosi vizsgálatokról, ebből az első kérdésben, ha emlékszem, már volt szó. A foglalkozási ártalom az minden munkavégzőt elér, tehát bármilyen formában. A foglalkozási ártalmak ellen védenek minket különböző intézkedésekkel, például csoportos vagy egyéni védőeszközökkel. Az egyéni védőeszközöknél érdekességként jegyzem meg, hogy nem véd meg minket teljesen a foglalkozási ártalomtól. Az egyéni védőeszköznek az az előírása, hogy az a követelménye, hogy azt az ártalmat, amit ő átenged a védő vagy szűrő rendszerén keresztül, az annyira csökkenjen le, hogy az egészségügyi határérték alá csökkenjen. Tehát az egészségügyi határérték alá, hogyha lecsökkenti a védőeszköz ezeket a foglalkozási ártalmakat, akkor elméletileg nem fogunk tőle megbetegedni. Az egészségügyi határértékkel az a probléma, hogy ez egyéni érzékenység függvénye. Valakinek egyéni érzékenysége van egy adott ártalommal szemben, akkor ő ettől meg fog betegedni, még akkor is, hogyha végig használt védőeszközöket. Mondjuk, hogy 10 ember dolgozik egy adott munkaterületen, mindenki ugyanazt a munkát végzi, mindenki ugyanazokat a védőeszközöket lelkiismeretesen viseli, és ebből 2-3 fő egy év múlva foglalkozási megbetegedés szenved, a maradék az pedig egészen nyugdíjig ki fogja ezt húzni, semmi baja nem lesz neki. Most ezek a foglalkozási ártalmak ezek úgy működnek, hogy amikor ez eléri a szervezetünket, akkor ez lerakódik a szervezetünkben, sejtszinten, izületszinten, és amikor ezt a szervezetünk már nem tudja tolerálni, tehát olyan mértékű ez a lerakódás, hogy már nem csak zavarja, hanem akadályozza is a sejteknek és a szerveknek a működését, ekkor szoktunk úgy ébredni reggel, hogy itt valami nagyon nem stimmel, elmegyünk orvoshoz, és ő megállapítja, hogy mi bajunk van. Ez a lelet elkerül a foglalkozás egészségi szakellátóhoz, magyarul az üzemorvoshoz, ő pedig meg fogja állapítani, hogy egy foglalkozási megbetegedésünk van. Most ilyenkor kezdődik a probléma, mert egy munkaügyi perben kell ezt bizonyítani, hogy ezt mi hol szedtük össze. A munkaadó az erősíteni vagy erősgetni fogja, hogy ezt nem itt szedtük össze, mert ő ellát minket mindenféle védőeszközzel, orvosi vizsgálattal és többivel, tehát mi otthon fusizunk, vagy egyéb helyen szedhettük ezt össze. De térjünk vissza a foglalkozási megbetegedésre. A foglalkozási megbetegedést általában nehéz visszafordítani, és ez tartós munkavégzés csökkenéshez, vagy munkavégzés elvesztéséhez is vezethet. Tehát amikor ilyen betegség kiderül bárkinél, akkor többnyire az a következmény, hogy új munkahely után kell, hogy nézzünk, ha még képesek maradtunk ugye munkát végezni. Visszautalnék az első kérdés, amikor arról volt szó, hogy a munkáltatónak fel kell méretni ezeket a kockázatokat, tehát magyarul a veszélyforrásokat kell keresni a munkaterületen, el kell látnia minket egyéni védőeszközökkel, csoportos védőeszközökkel, információval, tehát munkavédelmi, tűzvédelmi és egyéb technológiai oktatások keretében. Ha a munkáltató megadja ezt nekünk, akkor már a többi az rajtunk múlik, hogy ezeket betartjuk, viseljük, és a többi, illetve a biológia is közbeszól, tehát hogyha nekünk egyéni érzékenységünk van ezzel kapcsolatban, akkor sajnos el fogjuk szenvedni ezeket a foglalkozási megbetegedéseket. Tehát, hogyha mindenki megteszi a saját területén azt, amire képes a munkáltató is, meg mi is, akkor nagy eséllyel el szoktuk kerülni, vagy el tudjuk kerülni ezeket a foglalkozási megbetegedéseket. De, mint mondtam, ha valaki rossz helyen van, rossz idővel, vagy egyéni érzékenysége van ezzel kapcsolatban, akkor sajnos ezt majd az orvosi vizsgálatok ki fogják mutatni. Az időszakos orvosi vizsgálatoknak ugye az a célja, hogy megmérjék ezeket a paramétereket, nem tudom, ezt orvosilag hogy szokták kifejezni, tehát ezeket a leleteket, ezeket figyelemmel kísérik, és ha valakinek így mennek lefelé ezek az értékei, amiket a leletekben ki lehet olvasni, akkor az orvosok többnyire nem szokták megvárni azt a helyzetet, mert az a céljuk, hogy ne történjen ilyen, akkor jelzik a munkáltató vagy a munkavállalónak, hogy nem javaslom neked, hogy tovább ebben a területben dolgozz, mert 2-3 év és teljesen elveszted a munkavégző képességedet. Ez a célja ennek a üzemorvosi vizsgálatnak. Ugye egyéni érzékenység kiderül, a leletekből pontosan látszik, hogy itt ezt nem bírja a szervezetünk, még nem érzünk bőle semmit természetesen, akkor el kell rajta gondolkoznunk, hogy fizetnek-e itt nekünk annyit, hogy még 1-2 év és lerobbanjunk. Tehát célszerű ilyenkor új munkahelyet választani, sőt az orvosok többsége el is tilt minket ettől a munkatevékenységtől, mert az a cél, hogy ne is keveredjünk ebbe a helyzetbe, hogy az egészségünk így leromoljon. A 6. tétel azzal foglalkozik, hogy sorolja fel a biztonságos munkavégzés tárgyi feltételeit, mit nevezünk védőeszköznek, csoportosítsa a védőeszközöket, beszéljen a munkáltató és a munkavállaló kötelmeiről a védőeszközökkel kapcsolatban. Biztonságos munkavégzés tárgyi feltételeinél nagyon fontos megemlíteni,
hogy ugye ahány munkahely annyiféle. Tehát, hogyha most rágondoljátok, vagy ráképzelitek magatokat arra a gépre, amivel dolgozni szoktatok, körbenéztek gondolatban a munkaterületen, meg saját magatokon, akkor egy csomó ilyen dolgot fel tudtok sorolni. Kezdjük saját magunkkal, tehát ha végignézzünk magunkat, egy tárgyi feltételeket keresgélünk most, akkor az egyéni védőeszközöket látjuk. Munkavédelmi bakancs többnyire minden ilyen gépkezelőnél kötelező, sisakkesztyű, szemüveg, hallásvédőeszköz, légzésvédőeszköz többnyire sűrűn előfordul, hogy ezt kötelezővé teszik, hogy attól függ, hogy milyen veszélyforrásokkal állunk szemben. Ha magunk alá nézzünk ilyenkor, akkor látjuk a gépet is. A gépnek a műszaki állapota, hitelesítettsége az, ami ilyenkor, mint biztonságos tárgyi feltétel szerepel a munkavégzés során, és ha körbenézzünk a munkaterületen, akkor megint csak vissza tudnék utalni. Tűzvédelemmel kapcsolatban nagyon fontos, hogy legyenek tűzjelző berendezések, nagyon fontos, hogy legyenek tűzoltó berendezések, legyenek menekülési utak, legyenek jelzések, amik jelzik nekünk a menekülési utakat, a vészkijáratoknál fel legyenek festve a tiltott teherlezési helyek, tehát hogy mekkora területet nem szabad berakodni, illetve hol nem szabad átsorogni, még műszaki szempontból sem gépekkel, ezt körbe is szokták festeni ilyenkor, ugyanúgy körbefestik a áramtalanító kapcsolókat, ugyanúgy körbefestik ilyenkor a tűzcsapokat, tehát hogy ezek véletlenül se legyenek ott eltakarva, tehát hozzáférhetőek legyenek. Aztán ugyanilyenek például biztonságos tárgyi feltételként meg lehet említeni a lépcsőkorlátokat, gyakran szoktam említeni, aztán meg lehet még említeni különböző elszívó berendezéseket, szellőztető berendezéseket, világító berendezéseket. Nyilván ezek jelentik leginkább a tárgyi feltételeket, amik a biztonságunkat szolgálják. Ebből a saját munkaterületekből is hozhatok majd jó néhány példát. Mit nevezünk védőeszköznek, és csoportosítsuk a védőeszközöket? Ez a két következő kérdés. A védőeszköznek az a lényege, hogy elszeparáljon minket a külső veszélyforrásoktól, amiket ugye már felméretett a munkaadó, és ezekkel tisztába kell, hogy legyünk. Van egy csomó olyan veszélyforrás viszont, amivel még nem vagyunk tisztában. Gondoljatok például annak idején az azbesztre. Az azbeszt az egy rettenetesen jó és nagyon sok pozitív tulajdonságú anyag. Szinte mindenhol használták a fékbetétektől a cserépkályha tömítésekig bezárólag. Azonban amikor rádöbbentek, hogy az azbeszt mennyire ragaszkodik a tüdőhöz, a tüdő pedig mennyire ragaszkodik az azbeszthez, onnantól kezdve egyből kivonták a forgalomba, tehát nem ismertük ezt a veszélyforrást. Rengeteg olyan veszélyforrás van ma is a környezetünkből, amiről majd később fog kiderülni, hogy ezek veszélyesek, ezért aztán majd oda külön intézkedéseket fognak hozni, és föl kell, hogy derítsék ezeket. A ma ismert veszélyforrások ellen pedig ellátnak minket védőeszközökkel. A védőeszközöknek nagyon fontos megemlítenem, hogy két csoportja van. Az egyik az egyéni védőeszköz, másik a csoportos védőeszköz. Az egyéni védőeszközt saját magunkra fel tudjuk venni. Gyártanak mindenféle végtagra, érzékszervre és teljes testre használható védőeszközöket is. A csoportos védőeszközöket pedig a gépeken vagy a technikai területen szokták elhelyezni, ezt nem tudjuk magunkra fölvenni, aki elmegy a csoportos védőeszköz mellett, ez lehet például hangszigetelés, hőszigetelés, elektromos szigetelés és a többi, mindenkinek az egészségét védi, aki elmegy a veszélyforrás mellett. Térjünk vissza egy picit az egyéni védőeszközökre, amikor a munkáltató elrendeli a veszélyforrásoknak a felderítését. Ez ugye egy ilyen kockázatelemzés és kockázatbecslési folyamat. Ebből készül majd egy jegyzőkönyv, mint az előbb már említettem az első kérdésben. Itt fogják meghatározni, hogy milyen típusú védőeszközre van szükség. Most például elrendelik, hogy kézvédelemre van szükség, az még egy nagyon tág fogalom, mert milyen típusú kézvédelemre van szükség. Ha például valaki savban nyúlkál, akkor saválókesztyűre van szüksége. Ha hegesztett fémtárgyakat fogdos, akkor hőálló kesztyűre van szüksége. Ezt hívják a védőeszközök védőképességének. Tehát megfelelő védőeszköz, megfelelő védőképességben kell, hogy rendelkezésre álljon. Nyilván itt még a méret is fontos, tehát hogy kesztyűt, ha felveszünk, akkor ne így szorítsa össze a kezünket, vagy ne essen le a kezünkről, tehát méretválasztékot is biztosítani kell a munkáltatónak. Amikor mi megkapjuk ezt a védőeszközt, legyen bármilyen védőeszközről szó, akkor ismertetőt is kell, hogy kapjunk ezzel kapcsolatban, tehát pontosan tudnunk kell, hogy mikor van például veszélyeztetettségi időszak. Konkrétan mikor kell használnunk a védőeszközöket. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy pontosan hogyan kell használni, hiszen azért a kesztyűnél bonyolultabb egyéni védőeszközök is vannak. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy ezt hogyan kell tisztán és higiénikusan tartani. Itt a lányhallgatók, gondolom, azok tudják pontosan, hogy egy tisztítószernél egyáltalán nem mindegy, hogy savas, lúgos vagy semleges hatású tisztítószert használunk valamilyen eszköz tisztítására, és hogyha itt a műanyag és a gumialkatrészekre gondoltok, akkor ezeket könnyen károsítják a nem megfelelő tisztítószerek. Ezt követően nagyon fontos, hogy megállapítsuk róla, hogy
a védő képessége az fennáll még. Ezt rajtunk kívül soha senki nem fogja megnézni, tehát amikor mielőtt felvennénk egy védőeszközt, akkor végig kell nézni, hogy ez még használható-e. Ezeket a szempontokat megadja nekünk a munkáltató pedig a gyártótól fogja ezeket beszerezni. Nyilván a védőeszköz csomagolásán, leírásán ezek szerepelnek, és még nagyon fontos dologra hívnám fel a figyelmet, a védőeszközöknek nincsen kihordási ideje. Tehát például, mint egy munkaruházatnak, annak ugye a elhasználódás idejét azt tapasztalati értékek alapján szokták meghatározni, és azt mondják, hogy a bakancs, bár mondjuk a bakancs az többnyire védő eszköz, ez most rossz példa volt, de mondjuk egy munkaruházat az mennyi időt bír ki az adott munkaterületen, adott munkahelyen, mikor használódik el, mikor kell ezt pótolni. A védőeszközöknek nincsen ilyen, tehát amikor elveszti a védőképességét, akkor a munkáltató köteles ezt kicserélni, viszont nem csak a védőképességét tudja elveszíteni, hanem a szavatossági idejét is. A gyártókat kötelezik arra, hogy ezeket a szavatossági időket megadják. Műanyag és a gumi alkatrészeknél szokott ez előfordulni, mert ezek a típusú anyagok, ezek az idő előre alattával átalakulnak kémiai összetétel szempontjából, többnyire renyhülnek, öregednek, porózussá, szakadékonnyá, áteresztővé válnak, akkor is, ha egy cseppnyi fényt, UV-sugárzást, hőt, olajat és a többit sem kaptak. Tehát magyarul, hogyha bent felejtjük őket egy zacsiba vadi ujjan, és elővesszük a kesztyűt például, egy gumikesztyűt például, amikor már lejárt neki a szavatosságid, és ezt fölvesszük a kezünkre, akkor szokott ilyen cafatokba szétmálani az egész, és csodálkozunk rajta, hogy ez most miért ilyen. Tehát amikor egy védőeszköznek lejár a szavatosságid, ezt onnantól kezdve tilos tovább használni. A 7. kérdés foglalkozik az elsősegélynyújtás alapvető szabályaival, beszéljen az életjelek vizsgálatáról, milyen sérüléseket ismer, hogyan történik ezeknek az ellátása. Elsősegélynyújtó tanfolyamot most nem tartanék, de nagyon fontos egy ilyen sorrendiséggel ismerkedjünk meg, tehát hogyha mondjuk egy munkahelyi baleset történik, tehát tanúi vagyunk esetlegesen a balesetnek, vagy csak találunk egy olyan személyt, kollégát, aki szorult helyzetben van és segítséget kíván, akkor itt mi a tevékenységi sorrend, amit nekünk be kell tartani. Előre bocsátanám, hogy éles helyzetben írtótosan nagy lesz a pánik. Soha senkinek ebből egy szó nem fog eszébe jutni, de itt a vizsgára ezt kéri. Az első, amit tennünk kell, bármilyen ítélet, hogy nem mehetünk oda a sérülthöz. Mielőtt oda mennénk a sérülthöz, meg kell róla győződni, hogy ha oda megyünk, akkor minket fenyegete valamilyen veszély. Teljesen felesleges úgy oda menni valakihez, hogy ketten leszünk már sérültek, tehát gyarapítottuk a sérülteknek vagy a segítségre szorulóknak a számát. Két dolog lehetséges, vagy nem áll fönt ilyen veszélyforrás, vagy el tudjuk hárítani. Ha nem tudjuk elhárítani, akkor ez a legrosszabb helyzet a világon, amikor oda mennénk, segítenénk, de sajnos nem tudunk oda menni, mert akkor nekünk is annyi. Tételezzük föl, hogy oda tudunk menni a sérülthöz. A következő, amit tennünk kell, tehát ez a második, meg kell állapítanunk az állapotát, fel kell mérnünk az állapotát, meg kell állapítani, hogy milyen sérüléseket szenvedett. Ez azért nagyon fontos, mert az állapot felmérése fogja meghatározni a harmadik és a negyedik szempontot, tehát vagy azonnali első segélyt igényel, vagy pedig hívjuk a mentőt. Ez nagyon fontos sorrendiség egyébként. Azt a példát szoktam hozni, hogy ha valakiből dől a vér, akkor nyilván nem a mentődiszpécserrel leszünk elfoglalva, hanem vérzés, csillapítással. Ha pedig valakinek lábtörés van, akkor először a mentőt hívjuk, és csak utána fogjuk ellátni a sérülését. Tehát az állapot felmérés az rettenetesen fontos. Ha felmértük az állapotát, akkor ugye ez a kettő dolog következik vagylagosan, hogy melyik fontosabb, tehát vagy elsősegély, vagy mentő. Amikor elsősegélyt is nyújtottunk, meg mentőt is hívtunk, akkor a következő, ami nagyon fontos volt, mert egy előző kérdésben ugye a balesetek kivizsgálásával kapcsolatban beszéltünk erről, hogy biztosítani kell baleseti helyszín érintetlenségét, vagy minimális megváltoztatását. Nyilván, hogyha le kell kapcsolnunk egy gépet, mert ki kell hoznunk onnan a sérültet, akkor meg kell változtatnunk a gépek beállítását, tájékoztatnunk kell a kivizsgálókat, hogy mi ezt és ezt a műveletet hajtottuk végre a gépeket, ez nem ilyen állapotban volt a baleset bekövetkeztekor. Amikor a baleseti helyszínt is biztosítottuk, akkor pedig a munkáltatót kell kiértesíteni. A munkáltató, amikor megérkezik, akkor ő intézkedik majd a baleset kivizsgálására és a további teendőkre. Tehát amikor a állapot felmérés zajlik, akkor meg tudjuk állapítani, hogy lehet-e vele kommunikálni, vagy nem. Tételezzük fel azt, hogy írtótosan nagy pánikba estünk. A pánikba került embert az jellemzi, hogy saját maga nem tud csinálni semmit, viszont ha megmondják neki, hogy ezt fog meg és vidd arrébb, akkor azt ő nagyon jól tudja csinálni, csak magától erre képtelen. Tehát ha van annyi lélekjelenlétünk ilyenkor pánik helyzetben, hogy felhívjuk a 112-t, és azt mondjuk a diszpécsernek, hogy adjál nekünk telefonos segítséget, mert bepánikoltam, itt van egy sérült személy, nem tudom, hogy mit kell vele csinálni, akkor ő telefonon nagyon jól el fogja mondani, hogy mit csináljunk, és akkor egyből képessé válunk
segítségnyújtásra. Tehát ott tartottunk, hogy megállapítjuk első körben, hogy lehet-e vele kommunikálni. Megkérdezzük, hogy hívják, tudja, hogy hol van, és a többi. Ha nem lehet vele kommunikálni, akkor 3 dolog lehetséges, vagy elájult, vagy meghalt, vagy a klinikai halál állapotában van. Ebből az ájulást tudjuk megállapítani, mert az olyan, mint amikor alszik valaki, sokszor még a szeme is nyitva van, tehát azt lehet mondani, legalábbis így laikusként, hogy az agya tartalékra kapcsolta magát, hogy majd magához fog térni. Tehát van légzése, szívverése, néha még pislog is, csak nem tud a külvilágról. Amikor nincsenek ilyen jelzések, tehát nem lehet vele kommunikálni, akkor mindenféleképpen meg kell néznünk, hogy vere a szíve, és lélegzik-e. Első körben általában a szívverést szoktuk ellenőrizni. Ha nem érzékelünk pulzust, az egyáltalán nem azt jelenti, hogy nincsen neki. Tehát például egy ilyen emberesebb áramütést követően, ha valaki elájul, akkor 3-400-as is lehet neki a pulzus, egy 300-as pulzus, ezt soha nem fogunk tudni kitapintani, az olyan gyors. Na most, hogyha hirtelen szívmasszást alkalmazunk, és rádolgozunk egy 300-as pulzusra még egy ilyen szívmasszázsra, akkor ki fogjuk nyírni a segítségre szorulót, ezért a légzését is ellenőrizni kell, tehát csak akkor kezdhetünk újraéleszteni valakit, hogyha tutifixre meggyőződtünk arról, hogy se légzése, se pulzusa nincsen. Ha a pulzust nem érzékeljük, akkor a légzés ellenőrzése egy ilyen 3-as érzékelési rendszeren keresztül történik, aminek a lényeg az, hogy úgy kell a fülünkkel az orra fölé hajolni, hogy közben lássuk neki a mellkasát is. A fülünk a legérzékenyebb a hőmérséklet változása, tehát ha fújja a fülünket, akkor azt érezhetjük. Ha nincs túl nagy környezeti zaj, akkor hallhatjuk, hogy szuszog, és ezeket ugye nem halljuk, vagy nem érzékeljük, akkor mindig láthatjuk, ahogy a mellkasa valamilyen viszonyítási ponthoz a környéken mozog, vagy nem. Tehát, hogy ezt nem érzékeljük egyiket se, és szívverést sem érzékeltünk, akkor azonnal meg kell kezdeni az újraélesztést. Erre mondtam, hogy ha ezt a diszpécserre most szúrjuk az időt, akkor lehet, hogy kifutunk az időből. Újraélesztésnek az a lényege, hogy a szervezet, amikor megszűnik neki a keringése, tehát megszűnik a szívverés és megszűnik a légzés, akkor átáll egy úgynevezett klinikai halál állapotára. Ez a klinikai halál ez arról szól, hogy a sejtjeink azok még a benne tárolt oxigént és vért felhasználják, ez egyéni jellemző, néhány percről van itt szó tulajdonképpen, és ha ez alatt a átmeneti tartalékfelélési állapot alatt megindítjuk a vérkeringést, illetve oxigént juttatunk a szervezetébe, akkor ezt vagy meg lehet hosszabbítani, ezt a tartalékfelélési állapotot, magyarul a klinikai állapotát, vagy ha szerencsénk van, magához is fog térni. A szívmasszást azt azért tudjuk, illetve a vérkeringést azért tudjuk megindítani, mert szerencsére a szívünk az olyan helyen tartózkodik, vagy olyan helyen helyezkedik el, ami kívülről elérhető nyomással. A szív pedig egy membrán-szivattyú, ami így működik, amikor összehúzzák a szívizmok, akkor kipréseli magából a folyadékot, amikor elernyed, akkor vákuum képződik benne, és a másik oldalról megszívja magát. Ez így működik volumetrikus elven, ugye a térfogatváltozás elvén működő membrán-szivattyú egészen pontosan. Tehát ugye ez tök mindegy a szívnek, hogy kívülről nyomogatjuk, vagy a saját izmai mozgatják, ezért, hogyha szívmasszást alkalmazunk, ennek egyébként soha nem fogjuk eltalálni a ritmusát, soha nem fogjuk eltalálni az erejét, hiszen nincsen benne gyakorlatunk, nem úgy, mint egy mentősnek vagy egy tűzoltónak, de próbálkozni kell vele. Hogyha nincsen megfelelő kemény alátámasztási felületen a sérült, akkor nem fogunk tudni akkorát nyomni a mellkasán, hiszen rugózik alatt, erre figyelni kell, és hiába nyomkodjuk a szívvel, nem csinálunk semmit. Hogyha nagyon kemény alátámasztási felület van, és alkalmas ugye a mozdulat is arra, hogy nyomkodjuk a szívet, akkor lehet, hogy eltörjük a bordáit, mert megint csak nem tudjuk kontrollálni, hiszen nincsen benne gyakorlatunk. De bármilyen segítség is több, mint a semmi, ezért mindenkinek meg kell adni a lehetőséget, hogy segítsünk rajta. Most ha nekem eltörnék néhány bordámat, mert valaki újraéleszt, én azt nem tenném neki szóvá természetesen. Milyen sérülésekkel találkozhatunk, amiket el is tudunk látni. Nyilván a vérzések azok, amik első körben szemet szúrnak egy laikusnak is. A vérzések közül a külső vérzéseket tudjuk kezelni. Nagyon fontos, hogy csak nyomókötést lehet tenni ezekre a sérülésekre. A nyomókötés azt jelenti, hogy valamit rá nyomunk kívülről. Hogyha vannak gépjárművek a környéken, és abban vannak elsősegélydobozok, akkor steril eszközökhöz is, múpolyához, géz és a többi hozzájutunk. Ha nincsen, akkor egy ruhadarab, vagy a kezünk is alkalmas arra, hogy a sérült részt lefedjük és csökkentsük a vérzést. Az nagyon fontos, hogyha bármit oda tettünk egyszer, és az már megtelt vérrel, tehát átázott konkrétan, azt nem szabad onnan elszedni,
mert ez a legjobb vérzéscsillapítás. Ha elszedjük és oda teszünk egy újat, akkor az megint megszívja magát vérrel, elég szorgalmasak vagyunk, akkor néhány percet kiszivattyúzzuk be az összes vért. Tehát amit először oda tettünk, azt szigorúan ott kell hagyni. Azt is meg tudjuk állapítani egy sérültről, hogy a légútjai nem átjárhatóak. Tehát meg van telve idegen anyaggal, a szája, orra, ezeket onnan ki kell takarítani. Nagyon sűrűn előfordul, hányadéktól kezdve bármi, természetesen ebben nem nagy élmény turkálni, de hogyha ezt nem szedjük ki, nem segítünk rajta, akkor meg fog fulladni a sérült. Töréses sérülésekkel is ugye találkozhatunk még elég sűrűn munkabalesetek során. A töréseket akkor szoktuk felismerni, hogyha nyílt törés van, mert egy normál mezei törésnél nincsen a gyakorlatunk, hogy ezt kitapogassuk. Ha viszont nyílt törésnél egészen más szögben áll a izület vagy a végtag, mint ahogy normálisan ennek állni kellene, akkor az szemet szúr egy laikusnak is, hogy az ott el van törve. Töréseknél mindenkinek az van a gondolataiban, hogy akkor ezt tegyük sínbe, rögzítsük. Na most, amikor egy ilyen törés sínbe teszünk, akkor nagyon szigorúan figyelnünk kell arra, hogy ezt véletlenül se egyenesítsük ki. Tehát amikor egy ilyen nyílt törést, amik ilyen szilánkosak, és elkezdünk kiegyenesíteni, és összezárjuk ezt a törött csontfelületet, akkor ezek úgy működnek, mint egy olló, idegeket, ereket tudunk vele elvágni, tehát sokkal súlyosabb lesz a helyzet, mint eddig volt, ezért tilos kiegyenesíteni, abban a helyzetben, abban a törött vagy elferdült helyzetben kell rögzítenünk, ha muszáj. Tehát, hogyha például rángatozik és mozog ez a testrész, mint amiben találtuk. Ezért nagyon fontos, hogy kb. Ezeket a sérüléseket tudjuk ellátni. Most, ahol nagyon sűrűn előfordulnak balesetek, hogy veszélyes munkahelyekről beszélünk, ott a dolgozók egy részét beszokták iratni speciális elsősegély tanfolyamokra. Ezeket a dolgozókat név szerint fel is szokták tüntetni az elsősegély ládákon, tehát ha valakit baleset ér, és valaki ezt felfedezi, akkor ránéz erre a ládára, vagy ordít, és lehet név szerint hívni azokat, akik hathatósabb segítséget tudnak adni, mint mi. Ezeket a személyeket egyébként úgy szokták szétosztani, hogy minden műszakba kerüljön belőlük, és ez nagyban segíti a munkavégzők biztonsági érzetét. A 8-as tétel következik, beszéljen a tűz keletkezéséről, hogyan jelezzük a tüzet, mutassa be a tűzveszélyességi osztályokat és jellemzőiket. A tűz keletkezésével nem nagyon fárasztanék most senkit, ezt mindenki hallotta már ezerszer, 4 feltétele van neki, éghetőanyag, oxigén, gyulladási hőmérséklet, és a 4. feltétel, hogy ez a 3 feltétel egy időben egy helyen legyen. A következő kérdés a tűz jelzésével kapcsolatos, ahány munkahely, annyiféle tűz jelzési lehetőség van. Van olyan munkahely, ahol kolompolni kell, van olyan, ahol megnyomunk egy gombot és megszólal valamilyen hangjelzés, van, ahol ordítani kell, hogy tűz van, ahol dudával kell jelezni, tehát ez változatos. Amikor valaki elkezd dolgozni egy munkahelyen, akkor nem csak munkavédelmi oktatást kap az első nap, hanem tűzvédelmi oktatást is. Ennek a tűzvédelmi oktatásnak nagyon fontos eleme az, hogy megmutassák, hogy hogyan kell jelezni a tüzet, és hogyan hangzik a tűzjelzés, tehát hogy ezt konkrétan adni is tudja mindenki, illetve felismerje ezt a jelzést, ha ezt valaki más jelzi. Tehát a tűzjelzés rettenetesen fontos egy munkahelyen, mert nem hangzik el minden nap, viszont amikor ez élesben jelentkezik, akkor ott egyből menekülni kell, és egyből figyelni kell arra, hogy azokat a folyamatokat végezzük, amikkel mi meg lettünk bízva. Amikor van tűzvédelmi oktatás, akkor a legtöbb munkavállaló az kap valamilyen feladatot. Van, akinek az a feladata, hogy egyből elzárja az áramtalanító kapcsolat, van, aki kinyitja a vészkijáratokat, tehát meggyőződik arról, hogy itt tényleg lehet menekülni, mert hát ugye Magyarországon vagyunk, nem biztos, hogy ez él. Van, aki kiviszi a gázpalackokat, van, aki elkezdi menteni a gépeket, van, akinek nem jut feladat, és annak ugye el kell mennie a gyülekezési pontra, hogy mindenkit beazonosítsanak. Egy tűz esetnél nagyon fontos, hogy ne kelljen keresni senkit. Tehát ha valakit keresni kell, akkor ez egy plusz kockázat, hiszen be kell menni azokra a területekre, ahol tűz van, füst van, ezért mindenkinek pontosan tudnia kell tűz esetén, hogy mit kell tennie, mindenkit meg kell, hogy találjanak. Tűzoltásnál nagyon felhívnám a figyelmet arra, hogy egy ilyen vészhelyzetben elveszti az ember az időérzékét. És legtöbbször a tűzzel sem boldogulunk. Tehát amikor már olyan nagy a tűz, hogy feladjuk a küzdelmet, és olyankor kezdünk el riasztást adni, vagy tűzjelzést adni, akkor ez egy fokozott veszélyhelyzetet jelent mindenki számára. Első körben azonnal jelezni kell a tüzet, aztán meg kell nézni, hogy el tudjuk-e kezdeni az oltást, tehát van-e alkalmas oltókészülékünk, egyáltalán lehetőségünk van-e itt az oltásra, hiszen nagyon fontos, hogy a tűzoltók megérkezéséig, ha lehetséges, akkor csökkentsük a tűz terjedését. Nem mindegy, hogy mekkora tűzzel találkoznak a tűzoltók, amikor ők kiérkeznek. A tűzveszélyességi osztályokat a tűzvédelmi szakhatóság fogja majd meghatározni.
Ezekbe különböző épületek és különböző kültéri tárolók vannak besorolva, A, B, C, D, E jelzéssel volt régen, most megkezdték ennek az átalakítását, de többnyire még mindig ezek vannak érvényben. Az A az a fokozottan tűz- és robbanásveszélyes, az E az pedig a nem tűzveszélyes, a többi pedig ezek között foglal helyet. Tehát magyarul minden egyes helyiségre kiteszik ezt a betűjelzést, és a munkáltató minden egyes épülettel, minden egyes kültéri tárolóval, minden egyes munkafolyamattal, minden egyes beérkező áruval kapcsolatban megadja nekünk azt az információt. Például egy targoncás esetben ez nagyon fontos, hogy ezt a raklapot abba a helyiségbe berakhatjuk, vagy nem rakhatjuk be. Tehát azonosítanunk kell az árukat is, azonosítanunk kell a különböző alkatrészeket is, vagy segédanyagokat, bármit, bizonyos helyekre, tárolókba, ide-oda berakhatjuk-e. Az nagyon fontos, hogy például egy robbanásveszélyes helyiségben nem rakhatunk be fokozottan tűz- és robbanásveszélyes anyagot, vagy egy tűzveszélyesben nem rakhatunk be robbanásveszélyeset, tehát így lefelé ugye nem működik, viszont egy robbanásveszélyesbe betehetünk egy nem tűzveszélyeset, tehát ami alsó fokozatban van sorolva, azokat berakhatjuk, csak ugye minek. Nemrégen voltam egy ilyen üzemben, ahol tűzjáték alkatrészeket gyártanak, és egy írtózatosan nagy raktárnak a közepén volt 3 raklap anyag, és azt mondták, hogy oda többet nem lehet berakni, mert ez a raktár most éppen fullon van. Tehát ott ennyi volt engedélyezve, és többet oda nem lehetett betenni. Ezeknek a épületeknek, illetve raktáraknak a tűzveszélyességi besorolása nem csak attól függ, hogy milyen tevékenységet végzünk ott, és milyen anyagokat tárolunk, hanem hogy például hol van. Nyilván, hogyha szemben van egy óvoda az utca túloldalán, akkor soha nem fognak engedélyezni a fokozottan tűz- és robbanásveszélyes tevékenységet, viszont hogyha 3 kilométeres körzetben nem lakik senki, akkor simán. Tehát ezért is fontos betartani ezeket a szabályokat, és ha valaki betesz egy olyan helyiségbe bármilyen árut, ami oda tilos, hogy bekerüljön, akkor ott nagyon komoly vizsgálat következik, mert ezzel veszélyezteti mindenkinek a épségét, aki a közelben dolgozik. A 9-es tétel azzal foglalkozik, hogy milyen tűzosztályokat ismer, mutassa be a tűzoltó anyagokat és készülékeket, hogyan történik ezek használata. A tűzosztályokba a különböző éghető anyagok vannak besorolva, attól függően, hogy mennyire vesz részt az égésben, mennyire táplálja ezeket, mekkora energiát képvisel égés szempontjából. 4 osztályban vannak ezek sorolva, az A tűzveszélyességi osztályba sorolódnak a szilárd éghető anyagok, tehát raklap, csomagoló, eszköz, hogyha ilyen irodaépületről beszélünk, akkor bútorok és társaik. A B tűzveszélyes vagy tűzosztályba, tartoznak a különböző folyadékok, többnyire gázolaj, és benzin, hogyha itt gépekről beszélünk, ugye a targoncáknál előfordulnak benzines hajtásláncok, és többnyire gázolajos, tehát dízelhajtáslánccal dolgozunk gépek tekintetében. A C tűzosztályba tartoznak a gáz típusú éghető anyagok, tehát gázüzemi targoncák sűrűn előfordulnak, és a D tűzosztályba pedig azok a éghető anyagok tartoznak, amiket földi körülmények között nem lehet eloltani. Ha bármilyen típusú tüzet szeretnénk eloltani, akkor 2 lehetőségünk van rá. 3 ír a szakirodalom, de a harmadik az nem igazán jellemző. Tehát az első, hogy elvonjuk a környezetéből az oxigént. A másik, hogy lehűtsük gyulladási hőmérséklet alá. A harmadik pedig, amiről említettem, hogy nem igazán életszerű, hogy ki kell vinnünk az éghető anyagot a területről. Ha egy tűz közelében dolgozott már valaki, tudja, hogy elég rendesen meleg van, mindenféle kicsapódó és egyéb tárgyak várhatóak, tehát nagyon veszélyes ott tartózkodni, nem igazán jellemző, hogy el tudnánk vinni a környezetből az éghető anyagot. Most a D tűzosztályban sorolt anyagoknál olyan magas az égéshő, 3-5 ezer fokról beszélünk többnyire, hogy nincsen hozzá hűtőközeg, amivel le tudnánk hűteni. Tehát ez a lehetőség kilőve. A másik, hogy elvonjuk a környezetéből az oxigént. Ezek az anyagok többnyire fémoxidok, tehát az vegyületeikben tartalmaznak annyi oxigént, ami bőven elegendő a reakcióhoz. Tehát letakarhatjuk, vákumot csináltunk a környéken, bármit, ami elvonja az oxigént, nem megyünk vele semmire, mert ég saját maga oxigén tartalékából, hogy így mondjam. Egy gépkezelőnek miért van szüksége arra, hogy ránéz egy tűzre, és megállapítsa, hogy ez milyen tűzosztályba tartozik. Tehát A, B vagy C-t ránézünk, nem nagy vasszít azt megállapítani, hogy szilárd anyag, folyékony vagy gáz. Jelentősége ott van neki, hogy mivel kezdjük majd el oltani. Az oltókészülékeken ugyanezek a betűjelzések megvannak, A, B, C, vagy ebből 3, vagy 2, vagy csak az egyik. Hogyha valaki most hirtelen nem tudná beazonosítani, ránéz egy oltókészülékre, hogy az A betű az micsoda, ezért segítenek neki, alá beteszik azokat a piktogramokat, amik a tűzosztályt jelzik. Az A tűzosztály jelölés alatt van 2 fahasáb, tehát ez a szilárd éghető anyagokra utal, a B alatt általában egy marmonkanna, tehát jelzi, hogy itt folyadékok tüzéről van szó, a C alatt pedig van egy gázégő, ami jelzi, hogy itt most gázhalmaz állapotú anyagok égéséről van szó. Most az oltókészülékeken, ha mind a 3 jelzés szerepel, akkor bármilyen típusú tüzet tudunk vele oltani. Ha például B tűzosztály jelzés nem szerepel egy oltókészüléken, akkor egy folyadék tűzre, ha ebből rányomunk, például desztillált vizet tartalmaz az oltókészülék, a desztillált víz nagyon jó
oltóanyag nem vezeti az áramot sem, mert hiszen semmiféle ion vagy egyéb szennyező anyag nincsen benne, ami egy normál ivóvizet ugye jellemez. Hogyha B tűzosztály tűzének az oltására nem alkalmas az oltókészülék, és ezzel rányomunk egy folyadék tűzre, akkor ennek az oltóanyagnak a tetején el fog futni az éghető anyag, tehát magyarul sokkal nagyobb tüzet csináltunk, mint eddig volt. Ezért pontosan be kell azonosítanunk, milyen típusú anyagnak a tüzéről van szó, be kell azonosítanunk, hogy a tűzoltókészülék alkalmas-e ennek a tűznek az oltására, és csak akkor kezdhetjük meg az oltást. Munkagépeken és járműveken A, B, C típusú oltókészülékek vannak, többnyire porraloltók, tehát mind a 3 tűz oltására, vagy anyag tűzének az oltására alkalmas. Kérdés még az is, hogy hogyan történik a tűzoltása. És egy 6 kilós porraloltóból nagyjából 10 másodpercig tudunk port kifújni, ráadásul elég nagy nyomással jön, tehát hogyha egy ilyen porraloltóval rányomunk a tűz középpontjára, akkor szét fogjuk fújni a tüzet, sokkal nagyobb tűz lesz, mint eddig volt, és nem sokat érünk ezzel az oltással. Ezért szakaszosan kell az oltást végezni, permetezünk egy kis port a tűz fölé, ez majd szépen ráül a tűzre, csökkenti ennek az égését, és ilyen szép fokozatosan egészen addig próbáljuk elfolytani, amíg nem sikerül. Ha elfogyott közben az oltóporunk, vagy az oltóanyagunk, akkor nyilvánvalóan csak mérsékelni tudtuk a tüzet, tehát egyáltalán nem biztos, hogy el tudjuk oltani. De már az is valami, hogyha mérsékeljük. Nagyon jól alkalmazhatók az ilyen oltóponyvák, tűzoltóponyvák, ezt lehet kapni egyébként áruházakban is, javaslom, hogy mindenki tartson a kocsiába is, mert nagyon jól lehet ezeket használni, tehát a ruházat eloltására is ezzel be lehet takarni, hogyha lefedjük a tüzet, akkor ugye el fog fogyni ott előbb-utóbb az oxigén, és elalszik a tűz jó eséllyel, tehát nagyon jól lehet ezeket használni. 10-es tétel következik, milyen ellenőrzési teendői vannak a gép kezelőnek műszak megkezdése előtt, fejtse ki a műszakos vizsgálat menetét. A kérdés lényege az, hogy mielőtt munkát kezdenénk a gépünkkel, azelőtt le kell ellenőriznünk, hogy üzemképes-e. Egy picit helyesbítenék, tehát nem a műszak kezdéskor kell ezt megcsinálni, hanem mielőtt elkezdünk vele dolgozni. Tehát mondjuk 7 órakor kezdődik a műszak, és 10-kor kezdünk dolgozni a géppel, akkor nyilván ezt 10 órakor kell végrehajtani. Ennek a vizsgálatnak az a célja, hogy kiderítsük, hogy a gép műszakilag nem jelent veszélyt saját magára, nem jelent veszélyt ránk, nem jelent veszélyt másokra. Tehát magyarul üzemképes. Ennek a vizsgálatnak a menetét a különböző biztonsági szabályok írják le. Emelőgépek és targoncák esetében az emelőgép biztonsági szabályzat, földmunkagép és egyéb építőipari gépek esetében pedig az építésügyi biztonsági szabályzat. A gép ellenőrzését bármilyen hihetetlen nem a géppel kezdjük, hanem a napi vezetési okmányával. 3 nagyon fontos szempontrendszer köré csoportosul az ellenőrzés, ennek az első része a gépnapló, vagy az emelőgép naplónak a ellenőrzése. Ebből azt az információt fogjuk kiszűrni, hogy megnézzük, mi a legutolsó bejegyzés. A legutolsó bejegyzés az, hogy a gép kezelője, az előző kezelő rendben találta a gépet, akkor folytatjuk az ellenőrzést. A legutolsó bejegyzés például egy hibabejegyzés, hogy kormány, fék, hidraulika vagy bármilyen más problémája van a gépnek, akkor ezt nem folytatjuk, mert a gép éppen javításra vár. A legutolsó bejegyzés például egy javítási bejegyzés, tehát valamilyen javító szakember elhárította ezt a hibát, akkor megint csak ellenőrizhetjük a gépet, mert lehet, hogy jónak fogjuk találni. És gondoljatok bele, hogyha a gépnaplóba vagy emlőgépnaplóba be van írva az, hogy leengedték a motorolajat, vagy eltűnt belőle a motorolaj, és ezt mi nem olvassuk el, és ráindítunk, elkezdünk vele például fékpróbát és egyebeket végezni, anélkül, hogy megnéztük volna például a folyadékokat, tehát a szemrevételezést is kihagytuk volna, akkor egy néhány ezer forintos problémából csináltunk egy több milliós kárt, hiszen be fog sülni a motorunk. Mielőtt beindítanánk a gépet, nagyon fontos, hogy a második szempont az a szemrevételezés legyen. Találhatunk egy csomó olyan meghibásodást, csomó olyan nem megfelelőséget, aminél be sem lehet indítani a gépet. Ezért kell először kívülről megnézni. Ha ezek rendben vannak a folyadékszintek, akkor abban a rendszerben, ahol folyadékszintet ellenőriztünk, meg kell nézni a csővezetékrendszert is, hogy találunk-e szivárgást például. Hogyha például defektje van a gépnek, vagy mechanikus sérülése, tehát például el van hajolva neki a gép szerkezete, nyilván ezekkel sem fogjuk beindítani a gépet, mert úgyse tudnánk vele munkát végezni, tehát először kell egy javítást igényelnünk. Tételezzük, hogy a második szempont szerint is, tehát a szemrevételezés szempontjából is rendben találtuk a gépet, akkor jön a harmadik szempont, az úgynevezett működtetéssel történő vizsgálat. Gondolom belátja mindenki, hogy anélkül egy gépet nem fogunk tudni minősíteni, hogy ne győződtünk volna meg a működő képességéről, konkrétan működés közben. Tehát beindítjuk a gépet, az első, amivel találkozunk, azok a visszajelzők, hibaüzenetek és a többi, illetve hát már az indulásnak a módja is, a hangok, a hőmérsékletek és a többi, ezek mind-mind szembetűnő jelentéstartalommal bírnak, mert ha nem úgy működik, mint ahogy eddig működött, akkor az feltűnik egy gépkezelőnek, hogy itt most valami történt, nem olyan, mint ahogy tegnap működött. Ezt követően
ugye fékpróba, kormányellenőrzés, hidraulikus rendszer, fény- és hangjelző berendezések, biztonsági rendszerek, tehát minden, ami a gépünkön van, egyik végpontjától a másik végpontjáig ellenőrizni kell, fékpróba előre, fékpróba hátra, kormányholtjáték és a többi. Na most, hogyha végeztünk az ellenőrzéssel, két dolog lehetséges, vagy jónak találjuk a gépünket, tehát működőképesnek, vagy pedig nem. Ha nem találjuk jónak, akkor a hibát bejegyezzük a napi vezetési okmányába. A gépet le kell zárni, biztosítani kell elmozdulás ellen, és biztosítani kell illetéktelen használatba vétel ellen. Miután Magyarországon vagyunk, célszerű berakni egy kis feszint, hogy a gépet ne kezeld, mert nem működik, mert nem biztos, hogy a következő kezelő is lesz ilyen lelkiismeretes, és megnézni a napi vezetési okmányát neki. Na most, hogyha bevigyeztük a napi vezetési okmányban a hibát, akkor ezt, mint mondtam, aláírtuk, és alá kell iratni a munkai vezetővel. Munkai vezető alatt azt értem, azt a szemét, aki abban a műszagon a mi munkánkért és ezért a gépért felel. Azért kell vele aláíratni, mert ő az, aki jogosult is, és köteles is ehhez javítást, karbantartást igényelni. Ha ezt elmulasztjuk vele aláíratni, és csak szóltunk neki, és erről megfeledkezik, 2-3 nap múlva megkérdezi, hogy miért nem működik ez a gép, akkor mit fog nekünk ez a főnök mondani? Emlékezni fog arra, hogy mi szóltunk neki? Hát nem biztos, ezért ezt alá kell vele íratni. Például, hogyha mondjuk egy autódaru esetében 200 km-re vagyunk a főnöktől, akkor ezt írásban kell vele közölni, SMS, Viber, e-mail, messenger és a többi, tehát hogy legyen nyoma annak, hogy mi jeleztük neki a gép meghibásodását. Tételezzük, hogy a gép üzemképes, ugye ez szokott sűrűbben előfordulni szerencsére, ilyenkor aláírjuk a naplóba a bejegyzést, ezt be kell írni, aláírásunkkal kell igazolni ennek az ellenőrzésnek a tényét, beírjuk, és elkezdünk, tehát aláírást követően elkezdünk vele dolgozni. Van egy ilyen félreértés a gépkezelők között, hogyha például 2 vagy 3 kezelnek egy gépet, akkor ezt elegendő egyszer beírni, ez nem így van. Mindenkinek a saját nevével, saját felelősségével kell igazolni a gép üzemképességét. Tehát magyarul, hogyha egy gépet egy műszakban mondjuk 3 kezelnek, akkor mind a 3 gépkezelőnek jeleznie kell a napivezetési okmányába egy bejegyzésben, hogy a gépet megvizsgálta és üzemképesnek találta, alá is írta. Ha pedig egy gépkezelő mondjuk 3-4-5 gépet is kezel egy nap, akkor mind a 3-4-5 gépnek a napivezetési okmányába be kell írni ugyanezeket a bejegyzéseket, alá kell írni, és ugye ez már a saját felelősségünk, hogy munkát kezdünk vele. Kérdésként merül föl, hogy milyen szempontok szerint kell ellenőrizni egy gépet. Belátható, hogy mondjuk egy gázüzemű targonca, egy elektromos targonca, vagy egy dízel targonca, vagy egy autódaru, vagy egy autóra szerelt daru, vagy egy toronydaru egészen más ellenőrzési szempontokat igényel. Honnan fogjuk ezt tudni, vagy honnan tudja ezt a gépkezelő? Fel kell lapozni a gépkönyvet. A gépkönyvben 2 fejezet van, ami minket érintene, az egyik a kezelésutasítás, a másik pedig az ellenőrzési fejezet. Az ellenőrzési fejezetben konkrétan leírja a gép gyártója, hogy mik a napi ellenőrzési szempontok. Ezt fogja végezni a gépkezelő, A-tól Z-ig átnézzük mindent. Nyilván, hogyha 5 éve kezeljük már a gépet, akkor 5 év múlva már nem fogjuk ezt föllapozni, mert régen megy fejből, de néhány alkalommal, amíg meg nem tanuljuk, pontosan a lista szerint kell végeznünk az ellenőrzést, amikor megy fejből, akkor pedig már fejből tudjuk végezni. A 11-es tétel foglalkozik az egyéni és csoportos védőeszközökkel, konkrétan úgy hangzik, hogy beszéljen a gépekkel történő munkavégzés során használt egyéni és csoportos védőeszközökről, mit kell tennie ezekkel kapcsolatban. Sok kérdésben előfordultak már a védőeszközök, csak röviden ismételjük át, tehát ugye úgy kezdődik ez az egész, hogy fel kell mérettetnie a munkaadónak a veszélyforrásokat, ezekről készült jegyzőkönyv alapján kell majd kijelölni azokat a védőeszközöket, meg kell határozni a védőképességüket, raktárkészletet kell belőle biztosítani, megfelelő véretválasztékkal, ismereteket kell adni a kezeléséről, karbantartásáról, használatáról, ellenőrzéséről a munkavállalóknak pedig ezeket a használati kezelési utasításokat, karbantartási utasításokat, viselési, tehát hordmód utasításokat be kell tartani, és hogyha mindent betart mind a két fél, munkaadó is és a munkavállaló is, akkor megvéd minket a különböző munkai ártalmaktól. Erről is volt már egy másik kérdésben szó, tehát a munkai ártalmakat csak lecsökkentik ezek a védőeszközök. Gondoljunk egy űrhajós ruhára, az elég komoly védőeszköz, az is átengedi az áthatoló sugárzásokat, azon is átjönnek a mikrometeoritok, tehát mindenféle ilyen problémával küzdenek az űrhajósok is. Ehhez képest a mi védőeszközeink hát távol állnak védőképességben, de, mint mondtam, a nemzetközi szabvány azt írja el, hogy a védőeszközöknek az egészségügyi határérték alá kell csökkenteni azokat az ártó hatásokat, vagy ártalmas hatásokat, konkrétan a munkai ártalmakat, amik elérhetnék az emberi szervezetet. És hogyha ezt szabályosan viseljük, akkor ez meg is történik. Vannak például olyan védőeszközök, amiket sűrűn kell cserélgetni, például szűrőbetétek esetében. Nemrég voltunk egy olyan munkaterületen, ahol nagyon komoly porvédő maszkok voltak, tehát állarcok voltak szűrőbetétekkel a dolgozókon, és kérdeztem őket, hogy milyen sűrűn cserélik a
szűrőbetéteket, és mondták, ez meg egy 3 éve itt van. Régen nem szűrt ez már semmit, csak hát ezt elfelejtették velük közölni. Ma Magyarországon nem lehet olyan védőeszközt kapni, mert ez nem adnának csomagolást, a csomagolásban minden nyelven, amelyik országban árusítják, fel kell tüntetni az összes paramétert, tehát célszerű, hogyha tájékozódunk mi is a gyártó által meghatározott paraméterekről, használatutasításokról és a védő képességéről is. Ezt üzemórában, koncentrációban és a többiben előírják nekünk, tehát meg kell néznünk, és csak addig szabad viselnünk egy védőeszközt, amíg az a védő képességét ugye tudja tartani. Ezt nekünk kell ellenőrizni, elvesztette a védőképességét, akkor visszük a régit a raktárba, és kapjuk az újat. A 12-es kérdés foglalkozik az elektromos áram veszélyeivel. Konkrétan úgy hangzik, hogy beszéljen az elektromos áram veszélyeiről, hogyan védjük a dolgozókat és a gépeket az elektromos áram veszélyeitől. Hogyan szenvedhetünk áramütést egy munkagéppel kapcsolatban, vagy bármilyen más, ugye egy csarnokban, munkahelyen történő munkavégzéskor. Általában nem úgy történik a dolog, hogy egy szigetletlen csavarhúzóval piszkáljuk a konnektort, hanem úgy, hogy hozzányúlunk valamilyen felülethez, ami tegnap még nem rázott, ma pedig már ugye zárlatos. Ezért ezeket a veszélyeket kell egy picit megbeszélnünk, ezek ellen a veszélyek ellen kell, hogy megvédjenek minket a munkáltatók is. Az elektromos áramnak nagyon sok veszélye van, néhány jellemzőt emeljünk ki ebből, teljesség igénye nélkül, bőven elegendő, hogyha vizsgán is erről beszámoltok majd. Nagyon fontos az áramnak a hő hatása, kétféle hőhatást is megkülönböztetünk, tehát például amikor egy nagy feszültségű távvezetéket egy emelőgép kezelő megközelít a gémszerkezettel, vagy a horoggal, vagy az emelt árúval, az átívelési távolságon, hogyha belülre kerülünk, akkor nagyon komoly elektromos ív fog létrejönni. Ennek az elektromos ívnek olyan 3-5 ezer fok a hőmérséklete, ennek az a egyetlen egy előnye, hogy ha ez elér minket, akkor ezt nem fogjuk észrevenni sem, ez olyan gyors halált és égést fog produkálni. A másik, ami a hőhatást jellemzi, amikor bekapcsoltunk egy áramkörbe, és nem tudjuk elengedni. Minden egyes áramkörben megadják azt az elektromos értéket, ami az elengedési határt biztosítja. Ez többnyire milliamperekben mérik, ha jól emlékszem 8-10 milliamper környékén, de ugye ez is egyéni jellemzőktől függ. Konkrétan, hogyha ennél erősebb árammal kerülünk kapcsolatba, és megfogjuk és érzékeljük, hogy az most ráz minket, akkor küldjük az agya az embernek a kezéhez a parancsot, hogy engedd el. Na most miután túláram alatt vagyunk, az izmok nem fognak tudni működni, mert túláram hatására felülíródnak ezek a parancsok, hiszen ezek is elektromos jelek, és nem fogjuk tudni elengedni. Nagyon fontos, hogy hol megy át az áram az emberi szervezeten. Tehát, hogy például a bokánál lép be és talpon lép ki, azt még úgy nagyjából túl lehet élni, hogyha egyik kézen belép és a másik kézen lép ki, és ez közben érinti a tüdőt, meg a szívet, meg még hogyha az agyat is, akkor ez sokkal nagyobb probléma természetesen. Ha sokáig vagyunk egy áramkörben, akkor a hőhatás úgy jelentkezik, hogy az emberi szervezetnek ellenállása is van. És miután valaminek van ellenállása, ezért ez hőhatással is jár. A probléma még alacsony hőmérsékletnél is elég nagy, tehát olyan 40-50 fok környékén, hogyha érzékeljük, azt azért melegnek érzi az ember, de még nem ordítunk egy 40-50 fokos hőmérsékletnél, viszont a probléma a fehérjék kicsapódásával van. A lázzal is ez a probléma. 45-46 fokos lázat már nem szoktak lázcsillapítóval kezelni, ott már hideg fürdő, meg mindenféle hűtési eljárás kell, hogy az ember ne forjon föl. A probléma 45-46 fok fölötti hőmérsékletekkel az, hogy kicsapódnak a fehérjék, konkrétan megfő a testünk. Az elektromos áramnak még jellemző hatása az úgynevezett vízbontó hatása. A vízbontó hatás abban nyilvánul meg, hogy az elektromos egyenáram felbontja a testünk víz tartalmát hidrogénre és oxigénre, és ez azért probléma, mert ezek a buborékok elindulnak a véráramban, és ugye a magyar táplálkozási szokásokat tekintve elég rendesen el vannak messzesedve az ereink, hajlamosak vagyunk trombózisokra és a többi, és hogy egy ilyen szűkületben elakad egy ilyen buborék, akkor ezek a trombózisok ott létrejöhetnek. A trombózisnak az a lényege, hogy a buborék fölött ugye egy vérömleny fog keletkezni, a trombózis alatti részen pedig vérellátási problémák, ez egyik rosszabb, mint a másik. Az elektromos áramnak még van egy nagyon fontos hatás, az úgynevezett defibrillációs hatás, ami azt jelenti, hogy az elektromos áram, ha keresztül halad a szívünkön, akkor meg tudja állítani a szívünket, vagy kizökkenti a megfelelő ritmusából. Ezt felhasználják egyébként, pont innen ered ennek a készüléknek is az elnevezése, újraélesztésre is. Ugyanezzel az árammal a megállt szívet újra lehet indítani, viszont hogyha erre nincs lehetőség, mert nem érkezik időben segítség, tehát mert a klinikai halál állapotának a időszakából kifutunk, akkor sajnos ott elhalálozik a sérült. A dolgozókat többnyire különféle védelmekkel látják el, már úgy értem, hogy az elektromos berendezéseket. Az egyik ilyen védelemet úgy hívják, hogy szigetelés, tehát magyarul
el van szigetelve tőlünk a berendezés. Magyarul nem léphetünk kapcsolatba, nem kerülhetünk kapcsolatba az elektromos berendezésekkel. Gondolom mindenki látott már vezetékeket, gépeken, védőburkolatokat, kapcsolótáblákat. Most, hogyha megsérül ez a szigetelés, akkor jön a következő fázis. Gépeken nem igazán jellemző, de például védő vezetővel ellátott védelmeket is szoktak alkalmazni, többnyire ez csarnokokban, épületekben jellemző. Ennek az a lényege, hogy ahhoz a felülethez, amihez egyébként a dolgozó hozzáérhet, ahhoz hozzákötnek egy védővezetőt is. Az áramkör ezen a felületen keresztül záródik, az érzékeli az ellenállás megváltozását is, hiszen hogyha hozzákapcsoltunk ez a felülethez, az emberi testnek elég jelentős ellenállása van, a másodperc tört része alatt lekapcsolja az áramkört. Tehát a lényeg az, hogy érzékeli, hogy hozzáértünk, és megszünteti az elektromos áramkört. Ennek nagyon fontos az idő tényezője, hiszen minél kevésbé, vagy minél kevesebb időt töltsünk el elektromos áramkörben. Aztán nagyon fontos még az úgynevezett törpefeszültség alkalmazása. Törpefeszültségnél az a lényeg, hogy ne legyen nagyobb feszültség a gépben, mint ami az emberi életet veszélyezteti. A másik pedig a úgynevezett kettős szigetelés, tehát mind a két részt elszigetelik, azt is, ami meghibásodhat, illetve azt is, amihez mi hozzáérhetünk. A gépeknek a védelme többnyire olvadó biztosítékokkal történik, most munkagépekről beszélünk, de ugyanez a helyzet teherautóknál vagy személyautóknál is természetesen. Ennek az olvadó biztosítéknak a lényege az, hogy egy ilyen U-alakú fémlemezkét kell elképzelni. A hajlított részén pedig van neki egy műanyag burkolat, a műanyag burkolatnak van színkódolása és van feliratozása is. A olvadó biztosíték zárja az áramkört. Az olvadó biztosítéknak a lemez vastagsága, tehát az olvadó képessége, hogy úgy mondjam, ez fogja befolyásolni a gépünk védelmét. Konkrétan, hogy a túláram érkezik, akkor ez az olvadó biztosíték szét fog olvadni. Azért van ennyiféle színkódolás és ennyiféle amperérték van feltüntetve ezeken a biztosítékokon, mert könnyen belátható, hogy egy gép index relejéhez sokkal kisebb áramerősség szükséges, hogy működjön, mint mondjuk az önindítójához. Tehát minden egyes áramkörbe, rengeteg áramkörre van szétszedve egyébként a gép, minden berendezésnél ez jellemző, hiszen ha valamelyik ég, akkor a többi az még működjön. Tehát, hogyha túláram jelentkezik, vagy valamilyen meghibásodás, tehát el is fáradhat ez a biztosíték természetesen, magyarul kicsapja a biztosítékot, szétolvad a biztosítékunk, akkor kicseréljük. Nagyon fontos, hogy ugyanolyan színkódolású és ugyanolyan értékű biztosítékot, amperértékű biztosítékot tegyünk be, mint ami eddig volt. Ha gyengébbet teszünk be, akkor az a normál működtető áram hatására is szét fog égni, hiszen azt az áramot ő nem fogja elviselni. Ha pedig erősebbet teszünk bele, akkor azt a túláramot is átengedi, olvadás nélkül, ami már veszélyes a mögötte lévő alkatrész működésére. Ha kicseréltük a biztosítékot és az is szétég, akkor onnantól kezdve hibajelzést kell betennünk a napi vezetési okmányba, kell keresnünk egy elektromos szerelőt, és meg kell, hogy keresse a hiba okát. Tehát nem véletlenül ég ki az a biztosíték, vagy olvad el még egyszer az a biztosíték, amit már egyszer oda helyére betettünk. A 13-as kérdés foglalkozik a közúton, közterületen villamos szabadvezeték veszélyes környezetében végzett munka szabályairól, beszél a közúton történő közlekedés szabályairól. Most ezeket a nagy feszültségű vagy középfeszültségű vezetékeket általában nem szokták szigeteléssel ellátni. Azért nem látják el ezeket a vezetékeket elektromos szigeteléssel, tehát magyarul pőre vezetékekről van szó, mert sokkal nagyobb lenne nekik az átmérőjük, mint egyébként. Ha nagyobb átmérőjű vezeték lógna fönt a levegőben, akkor sokkal több jég rakódna rá, sokkal nagyobb lenne a szél általi ellenállás, tehát magyarul az oszlopokat is túlterhelnénk, leszakadnának a vezetékek sok esetben. Ezért ezeket a vezetékeket az oszlopoktól szigetelik csak el, hogyha valaki elmegy a talajon az oszlop mellett, akkor ne csapja agyon az áram. A probléma megközelítésükkel van. Tehát például, hogyha személyemelőkossárral, vagy földmunkagéppel, vagy emelőgéppel a közelébe kerülünk, vagy a közelében kell munkát végeznünk egy ilyen vezetéknek, akkor ez veszélyes, mert ilyen földi halandó, mint én is például, gőzöm sincs, hogy milyen közel lehet menni egy ilyen vezetékhez. Miért probléma a vezeték megközelítése? Azért, mert ugye elektromos áramról akkor beszélünk, ha egy vezető anyagban valamilyen töltéssel rendelkező részecske elmozdul, és ennek a részecskének az energiája, ezt ugye feszültségnek hívjuk, hogy mekkora energiával mozognak ezek a részecskék, az fogja befolyásolni, hogy ennek mekkora elektromágneses erőtere van ennek a részecskének. Hogyha ennek a vezeték összességében összeadjuk ezeket a részecskéknek, legalábbis ezeknek az elektromágneses erőterét, akkor egy ilyen csőszerű elektromágneses hatás jelentkezik, vagy érték jelentkezik a vezeték teljes hosszában,
és ennek a csőszerű elektromágneses térnek van egy olyan közelségi érték, amit átívelési távolságnak hívunk, ez attól függ, hogy mekkora feszültség van a vezetékben. Nyilván minél nagyobb a vezeték, annál nagyobb az átívelési távolság. Ezekre az átívelési távolságokra egyébként jellemző, hogy mekkora a szigetelés, ami a vezetéktől vagy a vezetéket elválasztja az oszloptól. Hogyha ránézzünk most így gondolatban, vagy visszaemlékszünk egy ilyen nagy feszültségű távvezetékre, akkor ott 3-5 méter is lehet ezeknek a szigeteléseknek a hosszúsága. Tehát nem néhány centis átívelési távolságról beszélünk, hanem sokkal nagyobbról, méterekről van szó egyébként sokszor. Hogy ezt az átívelési jelenséget egy picit megvilágítsam, ha már valaki hegesztett ív hegesztővel, vagy látott ilyen hegesztési eljárást, akkor tudja, hogy amint közelítenek a hegesztendő felülethez az elektródával, akkor hirtelen nagyon világos lesz. Ez az a helyzet, amikor megtörténik az átívelés, és ennek az ívnek, ugye ezen az íven keresztül fog záródni az áramkör. Ugye itt nem az áramkör záródásáról van szó hegesztéskor, aminek a fontossága van, hanem az, hogy a hőt fel tudjuk használni a vas vagy az acélszerkezetek megolvasztására, és egybeolvasztásra. Tehát ez a hegesztésnek a lényege. Ennek az elektromos ívnek több ezer fokos a hőmérséklet, ez a vas is 1601 néhány fokon olvad, attól függ, hogy milyen ötvöző anyagok vannak jelen, és ez nem sokat gondolkozik hegesztés során, hogy megolvadjon. Na most, amikor egy ilyen ívvel találkozunk, az emberi test is képes ívet húzni egy ilyen vezetékhez, az rettenetesen nagy égési sérüléseket okoz, sokszor ezt túl sem lehet élni. Nagyon ritka az, aki ezt túléli egyébként. Nem fejtegetném ezt tovább, gondolom mindenki belátja, hogy ez egy veszélyes helyzet, hogyan lehet itt biztonsággal dolgozni. A munkavédelmi törvény is előírja, hogy ez csak úgy lehet, hogyha a vezeték üzemeltetőjét felhívjuk telefonon, ránézünk egy vezetékre, egyből tudjuk, hogy ki üzemelteti, tehát az elműs vezetékeket. Aztán ránézünk egy MÁV vezetékre, ami alatt sinek vannak, azt is tudjuk, hogy ez a MÁV kezelésében van, hogyha pedig egy troli vezetékre nézzünk rá, akkor tudjuk, hogy ez valamelyik közlekedési vállalat kezelésében van. Tehát felhívjuk a üzemeltetőt, jelezzük neki, hogy hol szeretnénk a vezetéke környezetében munkát végezni, megadjuk a helyszínt, és egyeztetünk vele időpontot. Törvény adta kötelezettsége oda küldeni ilyenkor egy személyt, nyilván időpont egyeztetéssel természetesen, és ezt a személyt ilyenkor úgy hívják, hogy szerelési felügyelő. Ő mindent tud a vezetékről, nyilván egy emelőgépes, vagy egy targoncás, vagy egy földmunkagépes viszonylatban ő nem sokat fog tudni majd ehhez hozzátenni, viszont ha megkérdezi, hogy milyen közel szeretnénk munkát végezni a vezetékéhez, akkor ugye itt van a dolognak a jelentősége, háromféle biztonsági intézkedésből választhat, ő mindent tud a vezeték veszélyességi környezetéről. Hozzáteszi még ez időjárást és egyéb olyan körülményeket, amik növelik vagy csökkentik itt a veszélyes megközelítési távolságokat. Tehát ha azt mondjuk, hogy ilyen távolságból szeretnénk dolgozni, akkor ő vagy azt mondja, hogy kívül vagyunk a átívelési távolságon, kijelöl egy biztonsági távolságot, ezt meghúzza a talajon, vagy szalagsávval kijelöli, vagy amilyen van, és hogyha nem lépjük át ezt a függőleges, képzeletbeli függőleges vonalat, akkor nem fogunk megsülni a vezetéknél. A másik, amit tehet, hogy feszültségmentesíteti a vezetéket. Ha ezt ellenoldali táplálással vagy átidalással meg tudják oldani, akkor nyilván ezt megteszik, ha pedig nem, akkor nem fogják lekapcsolni. Például a vezeték túloldalán, vagy picivel arrébb üzemeltetnek egy iskolát, kórházat, üzemet, bármit, akkor ezt nem fogják lekapcsolni azért, mert mi ott emelgetünk a vezetéknél. Ebben az esetben el fognak szigetelni minket a vezetéktől. Régebben ilyen alátolható szigetelőfalat, mobil szigetelőfalat hoztak ki, ebből annyit raknak össze oldal irányban, amennyi szükséges az oldaltávolsághoz, és a szigetelőfal túloldalán olyan közel megyünk a vezetékhez, amilyen közel szeretnénk, mert el vagyunk tőle szigetelve. Manapság azonban már nem ilyen szigetelő falakat, hanem szigetelő lepleket szoktak alkalmazni, mert ez sokkal egyszerűbb kihelyezni, körbe takarják vele a vezetéket, és megint csak el vagyunk tőle szigetelve. Nagyon fontos, hogy a szerelési felügyelőnek írásban kell, és ez kötelező, kommunikálnia a munkavégzőkkel. Nagyon sok olyan baleset volt, amikor ketten maradtak életbe, a szerelési felügyelő és a munkavezető, mindenki más megsült a munkahelyen, és akkor elkezdődött a bíróságon a vita, hogy én ezt mondtam, te nem ezt mondtad, és a többi, és a többi. Ezért a szerelési felügyelőt kötelezik arra, hogy leírja egy jegyzőkönyvben, hogy mit lehet csinálni a munkahelyen, és mit nem, ebben távolságok és egyebek benne vannak. Ezt 2 példányban készíti, egyik példányát átadja a munkavezetőnek, hogy tiszta legyen a helyzet, másik példányban pedig aláíratja, hogy ezt ő átvette. És onnantól kezdve nincsen vita, hogy mit lehet és mit nem lehet tenni a munkaterületen. Gondolom mindenki belátja, hogy ez rendkívül veszélyes helyzet, hogyha az a dolog áll fönt, hogy a főnök azt mondja, hogy szerinte 3 méternél közelebb nem menjünk a vezetékhez, akkor azt szoktam javasolni, hogy el kell menekülni a munkavégzés helyszínéről, mert egyáltalán nem vagyunk biztonságban. Tehát ha nincsen ott szerelési felügyelő, nincsen ott szakember, aki megmondja, hogy milyen közel végezhetünk munkát, akkor ez ott egy teljesen szabálytalan és életveszélyes munkavégzés. 3 olyan lehetséges variációt említenék meg,
ami jellemzi a gépek közlekedését, konkrétan munkagépekről van szó. Hogyha a gép alkalmas a közúti közlekedésre, van neki valamilyen típusú rendszáma, akkor nyilván elmegy A pontból B pontba, és ott elvégzi a munkáját. Ha nem lehet neki közúton közlekedni, mert vagy túlméretes, vagy lánctalpas, vagy bármi másokból kifolyólag, akkor két dolog lehetséges, vagy tréleren fogják elszállítani, vagy ha alkalmas közúti közlekedésre, akkor engedélyt kap a közút kezelőjétől a közlekedésre. Most amikor ez a engedély megszületik, akkor meghatározzák azt is, hogy milyen időpontban lehet közlekedni, többnyire éjjel és 1 és 2 között szokták ezt megadni, milyen elő- és utánfutó szükséges, tehát a túlméretes szállítmányokat útvonal engedélyhez kötik, most már eszembe jutott ez a kifejezés, elnézést, tehát útvonal engedéllyel lehet ezeket meghatározott útvonalon, ugye itt a tengelyterheléstől a méretekig, illetve a magassági korlátozás is benne van ebben, tehát hogyha egy nagy feszültségű távvezeték alatt kellene átmenni egy túlméretes járműnek fölfelé, akkor nyilván olyan útvonalat fognak választani, ahol ez a veszély nem fogja őt fenyegetni. A 14-es tétel következik. Mit nevezünk veszélyes anyagnak, milyen szabályok vonatkoznak a veszélyes anyagok tárolására, milyen veszélyes anyagokat alkalmaz munkája során, mi a teendője a keletkezett veszélyes hulladékkal. Határozzuk meg, mit nevezünk veszélyes anyagnak, tehát megint csak egy fogalomról van szó. Említettem már az elején, hogy fogalmakat nem tanulunk meg szó szerint. A veszélyes anyagnak a kulcsszavai arra vonatkoznak, hogy az a lehető legkisebb mennyiség, ami vagy az emberi egészségre, vagy a környezetre van káros hatással. Nagyjából így lehetne összefoglalni a veszélyes anyagokat. A mennyiséget nagyon fontos hozzátenni, hiszen ugye azt a példát szoktam hozni, talán a tananyagban is ezt említettem, mondjuk a só is egy minden, tehát a konyhasóról van szó, egy mindennapos használati anyag, viszont hogyha egy adott mennyiségnél többet eszünk, akkor ez halálunkat is okozhatja, vagy gondoljatok a tengervízre például. Hajótöröttek simán meghalnak tengervíztől, mert a tengervízben annyi a só, hogy még azt a maradékvizet is kiszívja a sótartalma a szervezetünkből, ami még maradt. Tehát nagyon fontos a mennyisége ezeknek a veszélyes anyagoknak. Milyen veszélyes anyagokkal találkozunk egy munkagép kezelése során? Bármilyen típusú anyag, ami ilyen tulajdonságokat hordoz, az, mint mondtam, veszélyes anyagnak minősül, például az üzemanyagok, például a kenőanyagok, például a hidrolika folyadékok, tehát minden, sőt még a műanyag, gumi, alkatrészek, illetve az akkumulátorok is ilyen veszélyes anyagok. A veszélyes anyagokkal kapcsolatban kapunk róla oktatást, elmondja nekünk a munkáltató munkavédelmi és egyéb oktatások során, hogy milyen veszélyeket rejt ez magába, hogyan lehet ezenek ellen védekezni, hogyan tankoljunk, hogyan kezeljük a szivárgásokat, hogyan kezeljük az utántöltéseket és a többi. Tehát ezek a veszélyes anyagokkal így kerülünk kapcsolatba. Veszélyes hulladék akkor képződik egy gép kezelése során, amikor például olajcsere történik, kiszereli egy szakember az olajat például a hidraulikus rendszerből, vagy a motor olajcserekor, ezt leereszti egy rendszeresített leeresztő edénybe. Képződnek ugye ilyenkor olajszűrők, tömítések, bármi, amit ilyenkor ugye kicserélnek, illetve olajos rongyok, de említhetném megint csak a műanyag alkatrészeket, amikor eltörik egy elem, vagy tönkre megy egy akkumulátor, ezeket is veszélyes hulladékként kell kezelni. Most amikor megtörtént a veszélyes hulladékoknak a kiszerelése a gépből, ez innentől kezdve ugye veszélyes hulladéknak minősül, ezeket gyűjteni kell. Létezhet olyan munkahely is, főleg egy 2-3 fős vállalkozásnál, hogy nincsen veszélyes hulladékgyűjtőhely a telephelyen. Ilyenkor olyan szerződést kell kötni a szerelő, javító, karbantartó szakemberekkel, ami magába foglalja azt is, hogy a veszélyes hulladékot, a kiszereltet, azt elviszik magukkal, és akkor a telephelyen nem képződik veszélyes hulladék. A többség viszont nem ilyen, tehát gyűjtenünk kell a veszélyes hulladékot. A veszélyes hulladékgyűjtőhely az egy zárt tér, valamilyen helyiségben, van neki egy felelőse is, aki ilyenkor hozza a kulcsot, amikor szólunk neki, és hozza nyilvántartásait, hiszen mennyiségi és minőségi nyilvántartást is kell vezetnie a bevételezett veszélyes hulladékokról. A hulladékoknak a gyűjtésénél elsődleges szempont a szelektív gyűjtés. Azért kell szelektíven gyűjteni a veszélyes hulladékokat, mert 3 alapvető feldolgozási szempont érvényesül ma a veszélyes hulladékok kezelésekor, ebből az egyik az újrahasznosítás. Például a hidrolika olajból, hogyha most ezt a példát hoztam az előbb, olyan 5-10%-ot simán lehet újrahasznosítani, nyilván megfelelő technológiával, hogyha ezt kinyerik a fáradt hidrolika olajból, és ehhez nem kell már még egyszer új olajat felhasználni, nem kell még egyszer energiát befektetni, nem kell még egyszer adalékanyagokat igénybe venni, és a többi, hiszen ezt kiszedjük a régiből. A második ilyen szempont, hogy amit már nem lehet újrahasznosítani, abból energiát kell nyerni, és ezt fel is kell használni, ezt az energiát. A harmadik szempont pedig, amikor már nem lehet mit energiává alakítani sem, ezek általában a felvakarható
égési maradékok, meg a szűrő, a filter, ami a kéményben szűrte a égés termékeket, ezeket fogják összepréselni, és ezeket fogják elhelyezni egy olyan geológiai környezetben, ahol kizárható, vagy ki is kell zárni a talajvízbe történő szivárgását ennek a tárolt veszélyes hulladéknak. Térjünk vissza akkor a veszélyes hulladék kezelőre, tehát amikor jelezzük neki, hogy mi szeretnénk leadni a raktárba ezeket az anyagokat, akkor jön, kinyitja az ajtót, megkérdezi, hogy mit hoztunk, megmutatja, hogy hová öntsük, beöntjük a folyadékokat, berakjuk a olajos rongyokat, betesszük a szűrőket, és a többi, mindenkinek külön tárolóhelye van. Azt is megnézni, hogy mennyit hoztunk ezekből, mert a veszélyes hulladékoknál nagyon fontos, hogy az ANTS, katasztrófavédelem és a többi, az meghatározza például, hogy egy-egy gyűjtőhelyen mennyi a tárolható maximális mennyiség. Ez már nem ránk tartozik, csak érdekességként jegyzem meg, hogy majd a veszélyes hulladék kezelője jelzi a munkáltatónak, hogy elértük, vagy kezdjük megközelíteni a tárolható mennyiség felső határát, és majd intézkednek ennek az elszállítására. Nagyon fontosak még az edények is, hogy mibe lehet tárolni ezeket a veszélyes hulladékokat. Van, amit normál mezei hordóban is lehet tárolni, tehát lemezhordóban, van, amelyiket csak savállóban, van, amelyiket csak üvegben, van, amelyiket csak műanyagban. Nagyon fontos, hogy megakadályozzák a kipárolgását, kiszóródását, kicsöpögését, tehát hogy a talajba, levegőbe véletlenül se jusson ki ezekből a veszélyes hulladékokból. Tehát így kell tárolni szabályosan a veszélyes hulladékokat. A 15-ös tétel következik. Beszéljen a karbantartások és a javítások személy és tárgyi feltételeiről, milyen szabályok, biztonságtechnikai előírások vonatkoznak ezekre a munkafolyamatokra. Ez egy aránylag rövid tétel, röviden úgy lehetne összefoglalni, hogy nem nyúlhatunk hozzá a gépeinkhez. Ahhoz, hogy bárki hozzányúljon javítás, karbantartás céljából, ehhez két személyi feltételnek kell teljesülni. Az egyik az, hogy van neki szakmai jellegű végzettsége. A szakmai jellegű végzettséget a gépek gyártóinál szervezett továbbképzésekre is értem, hiszen hogyha nincs neki laptopja, nincsen neki hozzávaló programja, akkor a hiba üzeneteket sem tudja kiolvasni a gép számítógépéből, ezeket ki sem tudja sütni a végén, tehát magyarul nem lesz üzemképes a gépünk. Szakmai végzettségen kívül pedig szükség van még egy szerződéses jogviszonyra a munkáltató, vagy hát az üzemeltető, akkor inkább mondjuk így, és a javító karbantartó szakember között. Ha nincs ilyen szerződés, akkor nem fogjuk tudni érvényesíteni azt az igényünket, hogyha nem sikerült igazán jól a javítás, ezt most finoman fogalmaztam, akkor ő jön vissza és csinálja meg. Tehát ha nem tudjuk ezt érvényesíteni, akkor ő mit fog erre mondani, hogy ezt a gépet nem is látta. Nézzük akkor még azt a részét, hogy milyen típusú anyagminőségeket lehet beszerelni a gépbe, ha valaki javítást és karbantartást végez. Amikor még újonnan vásárolunk egy gépet, és ez garanciális, akkor nyilván csak a gyári szervíz fogja ezt javítani, hiszen ha mást veszünk igénybe, akkor elveszti a garanciáját. Ha viszont letelt neki a garanciális ideje, akkor sokkal olcsóbb egy javító karbantartó csapat, hogyha ezekkel kötünk szerződést. Akkor nézzük ezeket az anyagminőségeket. A gépünkbe csak olyan olajat, vagy csak olyan folyadékot, vagy csak olyan tömítést, csak olyan szűrőt, csak olyan alkatrészt és a többit lehet beszerelni, amit a gyártó ehhez előírt. A gyártó ezt a különböző gépkönyv megjelenési formákban fogja előírni, vagy nyomtatásban fogunk hozzáférni az információhoz, vagy digitális formában. Tehát nagyon fontos, hogy ezekkel a javító karbantartó szakember tisztában legyen. Nyilván, akinek van gyári továbbképzés, az minden további nélkül hozzáfér ezekhez az adatokhoz digitálisan is. Azért fontos, hogy csak és kizárólag a gyári anyagminőségeket lehet beszerelni a gépbe, mert a gyártó ehhez tervezte a gépet, ehhez vállal a garanciát, ehhez méretezi a teherbíró képességeket, ehhez méretezi az egyensúlyi helyzeteket, tehát mindent, ami fontos. Tehát például egy folyadék esetében, ha olyan folyadékot öntünk bele a motortérbe, vagy a hidraulikus rendszerre, vagy bárhová, amit nem odaírt, tehát nem ez az előírt anyagminőség, és például ennek a folyadéknak nincsen olyan tömítésre generáló adalékszere, ami a bent lévő tömítésekhez szükséges, akkor teli leszünk csöpögéssel, szivárgással, mert megeszi a folyadék a tömítéseket. Ezért nagyon fontos, hogy csak és kizárólag olyan anyagminőséget lehet beleépíteni, amit a gyártó ehhez előírt. A 16-os tétel következik. Foglalja össze a közlekedési szabályokat a munkaterületen a munkagépekre és a gyalogosokra vonatkozóan, milyen megengedett sebességértékekkel közlekedhetünk a munkaterületen belül, hogyan történhet a közlekedési utak kijelölése. A közlekedési szabályok nagyon fontosak egy munkaterületen, hiszen ez szolgálja a gépkezelők és a gyalogmunkát végzők biztonságát. Nagyon fontos, hogy ha beérünk egy telephelyre, például egy emelőgépkezelő gyakran megy be olyan telephelyekre, ahol még életében nem járt. Fontos, hogy erről tájékozódjon, hogy ott milyen közlekedési szabályok vannak érvényben. Fel szokott lenni tüntetve egy táblán, hogy például a KRESZ szabályai vannak érvényben, vagy ettől eltérő szabályok érvényesek. Ha nagyon sok eltérés van, akkor félreállítják a gépkezelőt, adnak neki egy ismertetőt, ezt ő elolvassa,
megismeri a telephelyen a közlekedési szabályokat, ez ugye magassági, szélességi korlátozások, egyirányú közlekedés, tengelyterhelés, sebességhatárok, elsőbbségi jogviszonyok és a többi, amit esetleg nem úgy szabályoznak, mint hogy a KRESZ egyébként ezt előírja, és csak úgy mehet be a telephelyre, hogyha ezzel tisztában van. Gyalogosok közlekedésére vonatkozóan nagyon fontos, hogy pontosan ismerjék a gyalogosok, hogy hol keresztezhetik a munkagépeknek az útját. Vagy például, hogyha egy gyalogos elmegy egy munkát végző munkagép mellett, akkor kommunikálnia kell annak a kezelőjével. Tehát konkrétan szól neki, hogy itt vagyok, ha a munkagépkezelő jelzi, hogy elmehet mellette, akkor elhaladhat, hogyha azt mondja, hogy várjon egy kicsit, mert megmozdul a gépével, akkor nyilván várakozni kell, ha pedig nem sikerül vele kommunikálni, mert olyan nagy a környezeti zaj, vagy nem figyel rá a gépkezelő, akkor olyan ívben kell, hogy kikerülje, hogy ha megmozdulna a gépével, akkor is tehát biztonságban legyen. Közúti közlekedésről már volt szó, tehát ugye 3 dolgot említettünk, vagy alkalmas a gép a közlekedésre, vagy tréleren közlekedik, vagy útvonal engedélyt kap, és így tud ő közlekedni. Tehát a közlekedési utak kijelölése változatos az adott munkaterületeken, vannak, ahol színbeli különbségekkel jelzik, tehát például a járdák ki vannak emelve színből, vannak, ahol csíkokat festenek föl, és piktogramokkal jelzik, hogy ez a csík a targoncáé, ez a csík a kamioné, ez a gyalogosé. Nagyon fontos, hogy ezeket mindenki betartsa. Például a felfestett jelzéseknél, amikor egy gépnek a nyomvonalát keresztezi mondjuk egy gyalogátkelő hely, tehát ilyen zebra formájában, akkor egyáltalán nem biztos, hogy ezt a munkahelyen úgy szabályozzák, hogy a gyalogátkelő helyen elsőbsége van a gyalogosnak, mert egy rakottan közlekedőgépet nem fognak megállítatni egy gyalogos miatt. Itt a gyalogosnak pontosan tudnia kell, hogy kinek van elsőbsége, a gépkezelő pedig ebből tudja, hogy őt ott át fogja engedni a gyalogos, illetve tudja, hogy máshol nem fog találkozni gyalogossal. A 17-es kérdés foglalkozik azokkal a fizikai veszélyforrásokkal, amik a gépkezelői tevékenységgel kapcsolatban jelentkezhetnek. Konkrétan úgy hangzik a kérdés, hogy ismertesse a gépkezelői tevékenységgel kapcsolatos fizikai veszélyforrásokat. Ezzel már az egyik kérdésben foglalkoztunk, ugye nem csak fizikai, hanem vegyi, pszichés és biológiai típusú veszélyforrások is vannak. A fizikai veszélyforrások a legjellemzőbbek, talán azért emelte ki még egyszer itt az állami kérdés sorban a kérdés feltevője. Fizikai veszélyforrásokkal találkozhatunk időjárással kapcsolatban, találkozhatunk gépkezeléssel kapcsolatban, kitalpalással kapcsolatban, munkaterületen történő munkavégzéssel kapcsolatban, tehát amikor fejünkre esik valami, átmegy a gép a lábunkon, megfogunk valamit, ami hideg, meleg, szúr, vág, ezek a típusú fizikai veszélyforrások azok, amik veszélyeztetnek minket. Beszéltünk már egy előző kérdés kapcsán arról, hogy ezekkel hogyan, vagy ezekkel szemben hogyan lehet védekezni. Mi a jelentősége annak, hogy a munkáltató feltárja ezeket a veszélyforrásokat, ellásson minket információval, védőeszközökkel, tehát az előző kérdésekből lehet majd meríteni ezzel kapcsolatban. A 18-as kérdés foglalkozik az érintésvédelmi szabályokkal. Konkrétan úgy hangzik ez, hogy milyen érintésvédelmi szabályokat ismertesse a készülékek érintésvédelmi osztályba sorolását, beszél a villamos áram élettani hatásairól. Ez a kérdés már másodszor kerül föl, beszéltünk róla részletesen az előzőekben. A 19-es tétel úgy hangzik, hogy mit nevezünk veszélyforrásnak, hogyan történik a munkavédelmi kockázatoknak a felmérése. Ez a kérdés is már olyan, amiről volt szó a korábbiakban, sőt minden, vagy legalábbis legtöbb kérdésben visszatértünk ezekre a veszélyforrásokra. A veszélyforrások felmérését már említettem, hogy ezt törvény írja elő, szakemberek fogják végezni. Talán arról nem volt még szó, hogy ha jön egy csapat és felméri a veszélyforrásokat, és jön egy másik csapat is utánuk, akkor nyilván a legjellemzőbb veszélyforrásokat mindenki meglátja. Aztán van olyan veszélyforrás, amiket az egyik csapat tart lényegesnek, van olyan veszélyforrás, amit a másik csapat tart lényegesnek. A veszélyforrások kutatása viszont folyamatosan történik a munkavégzők részvételével is, tehát hogyha előkerül olyan veszélyforrás, ami még eddig senkinek nem tűnt föl, akkor megáll a munka, ezt jelzi a munkavállaló a munkáltatónak, hogy találkozott egy olyan veszélyforrással, amire nincsen felkészítve, nincsen ellátva ellene védelemmel, és nem érzi magát biztonságban. Ilyenkor nyilván különböző intézkedések fognak történni arra, hogy a munkavégzés az biztonságossá váljon. A 20-as tétel azzal foglalkozik, hogy mi a foglalkozási ártalom, sorolja föl a foglalkozási ártalmakat, ismertesse a hőmérsékleti, zaj és porártalmakat, mondja el, hogy mit nevezünk foglalkozási megbetegedésnek. Hőmérsékleti ártalom akkor szokott előfordulni, amikor külterületi munkát végeztek, többnyire nyáron kánikulában, illetve télen nagy hidegben. Hát a téli nagy hidegek azok kezdenek elmaradni, de a nyári kánikulák viszont kezdenek ugye szaporodni. Ilyenkor az az előírás, hogy pihenőt kell biztosítani, tehát hűsölési lehetőséget kell nyáron biztosítani a munkavégzőknek.
illetve védőitalt, konkrétan ásványvizet. Egy mai gép kezelője, aki egy modern gépben ül, az rendelkezik klímával, rendelkezik légszűrővel, párátlanító berendezéssel, tehát mindennel, ami az ő kényelmét szolgálja, magyarul olyan hőmérsékletet állít be magának, ahol neki ez kényelmes. Egy olyan gépben, ahol még esetleg kabin sincsen, vagy a fülke is nyitott, vagy régi típusú gépeknél ugye egyáltalán nincsen ilyen klímaberendezés, ott pedig az előbb említett módon kell biztosítani üsölési és ásványvíz lehetőséget. Nem tudom, a földmunkagépesek, ha most belegondolnak a dologba, hogy hány olyan földmunkagépes munkahely van, ahol beültek majd egy klimatizált helyiségbe. Zajártalom a következő, amiről ugye beszélnünk kell. A zajártalomnál az a probléma, hogy a zaj az maradandó károsodást, maradandó halláskárosodást okoz a szervezetünkben, és az a zaj szint, ami már tartós zajártalmat jelent, az mai füllel, hogy úgy mondjam, nem tűnik hangosnak. Tehát 65 decibelnél húzták meg a határt, ami már zajártalmat okoz. Ez nem egy légkalapács vagy egy ilyen aszfaltvágó berendezésnek a hangja, hanem ha megálltok egy olyan utca sarkon, ahol járművek közlekednek, autóbuszok, teherautók és a többi, nagyjából ez a 65 decibel. Tehát ez mai füle nem tűnik hangosnak. A probléma az, hogy nem csak munkahelyi zajártalomról beszélünk, hanem szabadidős zajártalomról is. Vannak különböző zeneszerszámok és a többiek, amik közvetlen közelről sugározzák be a hallószervünket. A probléma az, hogy ha valamit hangosnak hallunk, akkor az ellen védekeznünk kell, különböző fülvédőkkel, különböző zajvédő fültokokkal, illetve földugókkal. Rendkívül sokfélét árulnak a munkavédelmi boltokban, nyilván a munkaadónak is lehetősége van ezeket beszerezni, vagy ha kényelmesebbet talán, akkor vásárolhatunk magunknak is természetesen. A hanghatással az a probléma, hogy ez hullámformájában terjed, hanghullámokról gondolom mindenki hallott már, és amikor ez bemegy a fülünkön keresztül, akkor átmegy a dobhártyán, megmozgatja ott a hallócsontoskákat és a többi, és a végén van egy olyan szervünk, amit úgy hívnak, hogy szőrsejtek. A szőrsejtek frekvenciafüggőek, tehát különböző frekvenciákat érzékelnek, és ezeken a szőrsejteken történik a hanghullám átalakulása elektromos jellé, és onnantól kezdve már a hallóidegeken közlekedik majd a agyunk halló központjába, és ott alakul ki az jelenség, amit hallásnak nevezünk. A probléma a szőrsejtekkel van, mert ezeket nyírják ki, hogy úgy mondjam, vagy károsítják, vagy ölik meg, kinek hogyan érthetőbb ez a dolog, a hanghullámok. Tehát, hogyha erősebb hanghullám érkezik, akkor ez a szőrsejt ez meghal. Ha meghalnak ezek a szőrsejtek, akkor azt a frekvenciát már nem nagyon fogjuk hallani. Tehát, ha valaki volt már ilyen hallásvizsgálaton, akkor tudja, hogy különböző frekvenciákon, különböző hangerősségekkel, különböző oldalról fognak majd sugározni a jeleket, és akkor fel kell tennünk a kezünket arra a oldalra, ahol ezeket halljuk, a végén pedig kapunk róla egy leletet, hogy jobb füllel ezt a frekvenciát már nem halljuk, vagy még 20%-ban van halljuk, a másik fülünkkel pedig hát hasonló értékeket fogunk majd, tehát a leletet megkapjuk pontosan. A probléma az, hogyha valamelyik szőrsejtünk már elvesztette az érzékelő képességét, akkor azt a frekvenciát nem fogjuk tudni hallani. A hallás helyreállításával kapcsolatban azonban már nagyon jó eredményeket értek el az orvosok, tehát akár egy hallókészüléket is be tudnak ültetni az agyunkba. Nyilván a hallókészülékeknek van különböző típus rendszere is, amikor még hallunk néhány frekvenciát, ezt fel lehet erősíteni. Tehát a nagyot hallók, azok így korrigálhatók. Ha viszont teljesen megsüketült valaki, vagy volt egy ismerősöm, aki teljesen süketen született, és őt is hallóvá lehetett tenni, fúrnak egy lukat az ember agyába, beépítenek egy kis mini számítógépet a hallóidegre, kap hozzá egy fülest, a probléma a lukkal van a fejünkön. Tehát nem nagy élmény így tovább létezni, ezért az a javaslatom, hogy mindenki maximálisan hordja a fülvédő eszközöket, a hallásvédő eszközöket. Most, hogyha 40 fokba föltesztek egy maximális teljesítményű zajvédő fültokot a fületekre, és ugye szétég az embernek a füle, ilyen hőmérsékleten. Ráadásul azt tapasztaljuk, hogy halljuk, amit a másik mond beszéddel, tehát beszélgetünk, akkor azt mondjuk, hogy ha ez csak ennyit véd, hogy halljuk ezt a beszédet, akkor levesszük, mert ez most nagyon kényelmetlen. A probléma az, hogy a halló szervünket, ha eltakarjuk, tehát a fülünket, akkor a halló járatunkba az arcüregen, szájüregen és az órüregen keresztül is be tud menni a hanghullám, tehát oda fog érkezni, csak nyilván már egy erősen csökkentett energiával, hiszen élő szöveten és csonton ment keresztül. Egyáltalán nem mindegy, hogy hogyan jut be ez a hanghullám, arra kell törekedni, hogy a fülünkön legyen valamilyen védelem. Igaz, hogy visszafordítható ez a halláskárosodás, de nagyon-nagyon nagy probléma. A porártalmakkal kapcsolatban pedig megjegyezném, hogy nagyon-nagyon kevés olyan
munkagépes környezet van, vagy munkagépes munkahely, ahol ne szenvednénk porártalmat. A porártalomnak az a lényege, hogy beszívjuk a port a tüdőnkbe, és nyilvánvalóan a garat, meg a tüdő azzal van elfoglalva, hogy ettől megszabaduljon, tehát próbálkozik ezt visszatermelni, és ezt kifújjuk az orrunkon keresztül a papírzsebkendőbe. Egy ilyen porosabb munkavégzés után azért látszik, hogy dolgozik a tüdő, amikor ezt ugye érzékeljük. A dolognak a lényege az viszont, hogy nem minden porszemcsét képes a tüdő visszatuszkolni, hogy úgy mondjam, a garaton keresztül, tehát nem jut ki a beszívott porszemcsék nagy része, hanem lerakódik a tüdőbe. A másik probléma az, hogyha egy olyan méretű porszemcsét szívunk be, amit a tüdő képes kiválasztani és visszatuszkolni, erről viszont a szennyeződések leválnak, és maga a szennyeződés az benn marad a szervezetünkbe. Gondoljatok egy ilyen munkagépes környezetben, amikor elcsöpögtetünk mindenféle olajat, mert szivárgások és ez az megjelenik, és a porszemcsét, amikor beszívjuk ezzel az olajat leválasztja róla a szervezetünk, a porszemcsét meg kiküldi, tehát egy csomó mérgező anyag benn marad a szervezetünkbe. Az, hogy kinek mekkora egyéni hajlama van ezeknek a porszemcséknek a elraktározására a tüdejében, hogy mondjam, tehát mikor képez ez lerakódást, ez megint csak egyéni hajlam. Gondoljatok a bányászokra, nagyon-nagyon kényelmetlen a bányában, főleg ilyen szenes viszonylatban dolgozni, mert rettenetesen meleg van. Hogyha ilyen porvédő maszkokat használnak, akkor szinte alig kapnak levegőt, és minden teljesítményben dolgoztatják őket, ezért nem jellemző, hogy ezt ők használnák sajnos. És a legtöbb bányásznak szilikózisa van. Viszont akinek nincsen, annak nyilván azért nincsen, mert neki az egyéni hajlama olyan, hogy az ő tüdeje sokkal jobban kitermel, mint a többié. A 21-es kérdés foglalkozik a gépeinken található védőburkolatok fajtáiról, milyen feladata van ezeknek a gépelemeknek, milyen teendői vannak a gépkezelőnek a védőburkolatokkal kapcsolatban. Védőburkolatokból rengeteg van a gépünkön, vannak, amik a gépeknek a védelmét szolgálják, vannak a gépkezelő védelmét szolgálják, vannak, amik a gépek mellett elhaladóknak a védelmét szolgálják, vannak, amik elektromos hatás ellen védenek, tehát érintésvédelmi céljuk van, van, amelyiknek vízzáró célja van, tehát nedvesség vagy pára ne jusson be bizonyos alkatrészekhez, vannak, amik kicsapódó alkatrészek ellen védenek, vannak olyan védőburkolatok, amik állíthatóak is, tehát munkavégzés közben lehet szabályozni a kicsapódás vagy a védelemnek az irányát. Például gondolom érti mindenki, hogy milyen típusú védőeszközről vagy csoportos védőeszközről van szó. Ezeket a védőburkolatokat rendszeresen ellenőrizni kell, tehát ez része a műszakos vizsgálatnak is, meg kell néznünk a védőburkolat meglétét, épségét, és nagyon fontosak a rögzítő elemek. Például, hogyha 4 csavar tart egy védőburkolatot, és abból 3 megvan, 1 meg már hiányzik, 2 meg már ki is van lazulva, akkor ez azért van, mert a gépeken a rezgés az nagyon jellemző hatás, tehát amikor mozog egy gép, vagy dolgozik egy gép, akkor rezgések jelen vannak, és ezek a kötőelemek, például csavarok, amiket az előbb említettem, rezgések hatására kilazulnak, ha leesik egy ilyen védőburkolat, átmegyünk rajta kerékkel, mert nem vesszük észre, vagy lánctalppal, akkor ugye ott tartunk, hogy ez már használhatatlanná vált, tehát vissza sem tudjuk rakni. Nagyon fontos, hogy a védőburkolatoknak a épsége és a rögzítettsége az megfelelő legyen, védőburkolat hiánnyal nagyon-nagyon problémás dolgozni. Gondoljatok bele, hogyha például egy csapágyrendszert véd egy védőburkolat, vagy egy fogaskerékrendszert, és oda beesik egy idegen tárgy, mekkora kárt okoz ezeknél az alkatrészeknél, vagy hogy egy forgó alkatrész közé beszorulhatna embernek ruhája, haja, végtagja, bármilyen, mert nincsen ott védelem, akkor ez mekkora baleseti kockázatot jelent. Vagy elektromos alkatrészek közé beeshetne egy fémtárgy, például burkolat hiányában, mekkora zárlat lenne ott. Ezért nagyon fontos a védőburkolatoknak az ellenőrzése, a rögzítettsége és az épsége. 22-es tétel következik, ismertesse a környezetvédelem fogalmát, célját, milyen területei vannak a környezetvédelemnek, mit tehet gépkezelőként a környezet védelméért. Ha környezetvédelemről beszélünk, akkor itt a föld védelme, a levegő és a vizek védelme az, ami hangsúlyos, illetve itt kap még helyet a hulladékkezelés is, a hulladékgazdálkodás is. Most a környezetvédelemnek mi árt a legjobban? Természetesen az ember. Gondoljatok bele, hogy például a víz háztartásunk, már úgy értem, hogy a föld vízháztartása, tehát az ivóvíz készletnek a körforgása, amit mi megiszunk, az nagyjából 2 generáció alatt fordul meg. Ugye itt a víz körforgásban, ahogy a ivóvízet kitermeljük, megisszuk, szennyvíz lesz belőle, ez bekerül a folyókba, bekerül a tengerekbe, a folyókon keresztül tengerekből elpárolog, jön csapadékként, megint bekerül az ivóvíz háztartásunkba. Erre a folyamatra mondtam, hogy nagyjából 2 generáció. Tehát mi most azt a vizet isszuk,
amit nagyapáink összeszennyeztek. Nagyapáik nem igazán használtak még rengeteg kemikáliát, hiszen természetes trágyákat használtak, nem műtrágyákat, nem használtak még ennyi növényvédőszert, nem használtak ennyi üzemanyagot, vegyi anyagot és a többit, tehát mi nagyságrendekkel több szennyezőanyagot kibocsátunk most a talajba, ami bemosódik a vízbe, és amit majd a mi unokáink fognak meginni. A probléma a víztisztítással az, hogy nem tudjuk megtisztítani a vizet. Ha van valakinek olyan ismerőse, aki ilyen nitrátos vagy arzénes környezetben lakik, tehát ahol a víz ilyen, akkor ott nem is javasolják a vizet ivásra és főzésre sem, mert nem lehet belőle ezt kiszedni. Ki lehet szedni, de mondjuk desztillálással vagy ioncseréléssel. Viszont a desztillált vizet nem tudjuk visszasózni. A desztillált víz pedig nagyon veszélyes, mert ha desztillált vizet innánk, akkor ez kimossa a szervezetünkből, tehát felhígítja és eltávolítja azokat az ásványi anyagokat, nyomelemeket és a többit, amit nagy nehezen beviszünk táplálkozással. Gondoljatok, ha valakinek van vashiányos ismerős, akkor milyen nehéz egy vasat pótolni. Most, hogyha ezt még kimossuk a szervezetből, és ez vonatkozik mindenféle ásványi anyagra és nyomelemre, akkor ilyen hiánybetegségekben el fogunk pusztulni. Tehát nagyon fontos figyelni arra, hogy bármilyen szennyezőanyag kikerül, itt a kipufogógázoktól kezdve az olajfolyásokig, az eldobott akkumulátorokig, műanyag és gumi alkatrészekig, ami gépkezeléskor előjön, ez mind-mind belekerül vagy a levegőbe, ez majd ki fog csapódni porszemcsékre, le fog hullani a talajra, a talajnál bemosódik az ivóvízkészletbe, és a végén pedig ezt meg fogjuk inni. Ha pedig ez mezőgazdasági termőterületen történik, akkor mielőtt lejutna a vízbe, azelőtt még egy csomót felszívnak belőle a növények, ezeket megeszik az állatok, megisszuk a tejükön keresztül, aztán a növényekkel kapcsolatban is ugye probléma, mert ezeket is megesszük. Például vannak bio növények, ezeket ma nagyon sokan vásárolják, nagyon népszerűek ezek a biotermékek. Lehet ma bioterméket előállítani? Tehát létezik olyan talaj ma a világon, ami ne lenne szennyezett, hiszen nem tudtok olyat mondani, hogy ezüleg ne vetettek volna be, vagy nem használtak volna mindenféle növényvédőszert. Ezek benne maradnak a talajban. Lehet, hogy ez attól bio, hogy éppen nincsen kívülről megpermetezve, de a talajból annyi szennyezőanyagot felszívott, mint az összes többi. Felhívnám a figyelmét mindenkinek arra gépkezelőként, hogy ne dobáljuk el az akkumulátorokat, ne szórjuk szét a műanyag alkatrészeket, figyeljünk a szivárgásokra, csöpögésekre, mert ezzel nagyon-nagyon tudjuk károsítani a környezetünket. És nyilvánvaló, hogyha belegondoltok, hogy mennyi üzemanyagot elégetünk. Ezeknek a kipufogógázai megint csak bekerülnek a levegőbe, ezeket beszívjuk, nyilván ártunk vele a saját egészségünknek, a környezetünknek, a növényeknek, az állatoknak, minden, ami az életünket szolgálja. Ezért javaslom, hogy csökkentsük ezeket a környezetszennyező hatásokat, figyeljünk arra, hogy a hulladékokat összegyűjtjük, és ne tegyünk kárt a környezetünkben, hiszen a saját magunkat és a gyerekeink életterét tesszük majd ezzel tönkre. Remélem, hogy sikerült mindenki számára hasznos információkat biztosítanunk, további jó felkészülést és sikeres vizsgát kívánok, a munkavégzéshez pedig jó fizetést természetesen és balesetmentes munkavégzést. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.